És most kapcsoljuk Dél-Afrikát. Élőben Dél-Afrikából, a Dzsungel Stúdióból. 6 óra múlt pontosan 15 perccel. Jó reggelt mindenkinek, hello Jani! Sziasztok! Jó reggelt! Szevasztok! Jó reggelt! Kívánunk mindenkinek. Mi történik? Mi ez? Szeretjük ezt a dalt, elénekeljük mindig, most a Dudi van reggel, és amikor ő jön be technikusnak, akkor mindig újra lejátszuk, és elénekeljük, hogy hajnal hasad. Ja, azért, mert már hallottam, egyszer lement, aztán most jött még egyszer. Kicsit a bedre nyomjon nyugodtan, hogy legyen egy picit hangosabb, hogy nyomna ő, ha vége lenne már az éneklős része. Dudika, tegyél be olyat, aminek nem énekelnek az elején csillagok. Újabb pult, vagy Dudi nem a régi. Lehet, Dudi egy kicsit megaludt szerintem. Meg vagyunk, Dudi? Örülünk. Várja, még beszél, nem még húzd vissza. Taps? Taps megjött, jó. Most, na, most ott van a vége. Tulajdonképpen neked a taps miatt rakta be még egyszer. Az jó, az mindig felkelt. Az mindig felkelt. Gyerekek, hát péntek, szóval komolyan mondom, elmormolok egy imát, hogy péntek van igazából. Azért pont most beszéltük Janival, hogy jól jön az a kettő nap pihenés bizony, majd. Ami nyilván nem pihenés, de hogy legalább a reggel nincsen. Úgyhogy ez most nekem valami brutális erőt ad. Az, hogy péntek, az életemért küzdöttem ezen a héten minden szinten, minden fronton. Este is, reggel is mindig. Reméljük, talán kevésbé látszott, hogy hallatszott, de ez a pénteken most úgy keltem, hogy a levegőbe csaptam, aztán lefejeltem az ajtót véletlenül, hogy ez picit visszahúzott. Csukott szemem, mentem ki a fürdőszobába, és elfelejtettem, hogy becsuktam a fürdőszobajtot. Úgyhogy igen. Hát gyerekek, gondolom, az ötödik hétvégén vagytok. Mindenféle nyal. Ez most az ötödik hétvége? Ez most az ötödik hetetek vége, mindenféle nyalereskedés nélkül, sőt azt mondanám, hogy nem az én véleményem, jó, én elhatárolódom, én egy csomó emberrel beszélgettem, és azt mondták, hogy azért az le a kalappal, hogy így reggel 6-kor elkezditek, és éjfélkor van vége. Tehát, hogy az egy kemény dolog. Ugye nyilván fizikai munkások azok mindig másként gondolnak a szellemi munkát, már ha miénket lehet annak nevezni, de mondjuk nem fizikai az egész biztos. Hát mindegy, egy kicsit arcoskodjunk ezzel, érted, de legalább nem fizikai. Tehát azt tudjuk, hogy nem fizikai, hogy nyilván másként néznek rá, de hogyha valaki így egy ilyen 4 órát végig figyel, akkor azért lehet azt észrevenni, hogy ebbe is van meló meg energia. Ti ezt most éjfélig csináljátok, úgyhogy azt üzeni nektek a magyar közönség, hogy kitartás, mindjárt vége. Köszönjük. Én még fél egykor még az kis Instagramos közönségemet szórakoztattam. Illetve hát közönségünket, mert nem magamról, egy krokodilról, úgyhogy ajánlom mindenkinek, tényleg gyerekek, egyre jobban élvezem. Teljesen beteg képeket rakok föl, de éppen egy megpucolt krokodil, Feri, majd nézd meg ezt te bírod, ez egy ehető krokodil, aminek a fejéről nem szedték le a bőrt, egy citrom van a szájában, és utána ott van a krokodil hús, teljesen megnyúzva, megpucolva, megsütve. Én ezt miért nem láttam? Én ezt miért nem kóstoltam? Az egyik bátorság próbánkon lehetett látni, egyébként szerintem az már, nem szerintem, hanem az már le is ment amúgy adásban, ez a Bárdos András féle történet volt, de... Igen. De nincs rossz íze állítólag. Hát nem kóstoltam, viszont a kép az jó. Aztán mutatós. Írt nagyon valaki, azt írta, aludj Balázs korán kezd, üzent, hogy fél egykor ne posztoljak. Fél egykor lehetőleg már elbombázok mindenkit képekkel, de magát a képet nagyon szeretem. Egy megnyúzott krokodil, citrommal a szájában. Na, nézd meg az Instagramot. Már keresem is. Tudsz minket követni a telefonodon is. Tényleg? Hát lehetsz te is. Bámulatos. Hát, jó, mindjárt rámegyek. Le kell töltened magát az appet, le kell töltened, kövess minket. De van Instagram app van? Insta app, persze. Aha. App Store. Letöltöd, és te csatlakozol saját magadhoz, mert hogy ugye hát nyilván te is ott vagy, mármint hogy képek rólad. És akkor látod, és ülnek, mutattam reggel a krokodilt, és mondta, hogy ő ezt már látta. Hát ő fél egykor megnézte, vagy valamikor hajnalba. Te is inkább aludjál. Hogy nem mindenkinek? Csipog? Nem csipog? Nincs az, hogy anyádé posztolsz, te hülye, miért nem alszott, te kretén, hülye, vagy mit csinálsz fél egykor? Ki ez a nem normális? Ja, csak Balázs posztol. Ja, gyerekek, mi nem tudtunk tegnap aludni még így, mikor visszajöttünk, dumáltunk a Bárdossal 10 percet, és hát megint, én most csak kísérő voltam, de megint átmentünk gyorséttermezni. És képzeld el, hogy a rendőrök ingyen kapják a gyorséttermi kaját. Mi ez csoda? Nagyon érdekes. Nagyon fura, megérkezett egy rohadt nagy rendőrautó szirénázva, nagyon tudjuk, hogy jó, hogy nem ittunk, vagy csináltunk bármit, mert hogy összefostuk volna magunkat, levillogott a rendőr, beállt mellénk villogva, McDonald's-ba. Hogy mi jövünk? Vagy egy gyorsétteremben. Igen, és beszóltak, hogy ők mit kérnek.
leadták a rendelést, de nem álltak be a drive részre. Hálunk ott, ugye mi kifizettük, várunk, mit tudom, dumálgatunk ott közben, és egyszer csak kihoznak 4 liter kólát, 6 zacskót a rendőrök, 8 sült krumplit. 2 zacskó védelmi pénzt. Igen, fél ökröt, és alázatosan bekopog a csávó, hajlongott a rendőröknek, dumálnak törzsi nyelven, de ők egymással soha nem angolul beszélnek, mindig valami ugaszaga, ugár. Az ugaszaga az jelenti, hogy békönnel kérem a hamburgert? Az ugaszaga az a sajt nélkül. Ugaszaga, fosztóképző a szaga. De hülye vagyok. És, hát most vagy, kérdezheti. És kiadta a rendőröknek, és csodálkoztunk, hogy vajon ez Magyarországon így megy-e, vagy mehet-e így, nyilván nem. De hogy itt olyan hatalma van a rendőröknek, hogy semmiféle fizetés nem volt, se pénz, se sem. Kiadtak nekik, mondom, tényleg megsütve egy csomó mindent. Ablak föl, rendőrök elfogyasztották, leléptek. Ez milyen menő? Nagyon. Korrekt. Mennyire menő vagy, ha itt Nelszprúiti rendőr vagy, mert hogy semmi, nem álltak be a drive részre. Tehát sietni nem siettek, ugye, mert ott megették a helyszínen, még az sem volt. De miért oda reklamálni? Hello! Mi is itt állunk, társaim! Láttuk ám, hát milyen rendőrállam, hát mi történik, ingyen kapjuk a korrupció meleg ágya. Igen, és így csodálkoztunk, hogy hát vajon akkor itt azért ez igen, milyen hogyan lehet még korrumpálni a rendőröket, mert tulajdonképpen mi történt, de volt egy stábtag, aki elmesélte, hogy őt elkapták gyorshajtásért, aztán ilyen 1000 randról, ami nem is tudom, 24 ezer forint. Aha, 20, igen. Azt hiszem talán ilyen, ilyen 70 vagy 100 randba állt meg a végén, ami már 2400 forint. Igen, de az zsebbe ment viszont cserébe. Viszont zsebbe, és ettől valószínűleg nagyon jól keresnek, hiszen most gondolod el naponta csak elraksz 2-3 ezer rand, amit így beszedsz a gyorshajtóktól. És azt mondom, hogy jött a pacák és kiadta a rendőröknek. Az egy érdekes volt egy ilyet látni, hogy nem vagy ehhez hozzászokva. Nem egy nagy sztori. Csak lehet, hogy van egy központi kártyájuk van biztos, és akkor utána... Lehet, hogy van egy keretük, amit igen, lehet nekünk éjjel a gyorsítelemmel? Fölírják nekik, minden hónap elején kiküldik a Nelszprúiti rendőrkapitányságra, akik ezt kifizetik. 6 csaj, bucsi, 4 kóla, 3 sűrtum. Van egy plastikkártyuk, azon ráírva, hogy ugaszok a meki. Igen. És ott fogyasztanak. Nem jó ugaszok, nem lehet, mert a sajt nélkül. Ja, az előbb fordította le a Balázs. Ugaszak a Mackie with cheese. Igen. Úgyhogy ez érdekes volt, azt szerintem amikor 1-2-kor jöttünk vissza, és a nyertessel meg a bárdossal beszélgettünk itt még, ami azért egy elég szürreális. Ma megvan a nyertes. A bárdos a nyertes, akkor hogy lehet? Elég szürreális kombó, hogy Zsuzsával itt beszélgetsz él egy szállodában, azért ez így fura, nagyon fura a dolog. Na bárdos, hogy érezte magát? Mert ugye ő volt nekem az ilyen érdekes. Szerintem megtört picit. Megtört? Megtört. Tényleg? Megtört. Ennyi idő alatt. Arra nagyon a műsorról beszélni. Megtört, mint a makadámia. Megtörtnek ám a kemény, szóval, hogy tényleg majd azt csináljuk egyszer, hogy amikor visszaérünk, és már nem megy a műsor, akkor mesélünk egy csomó mindent. Jó, és nem akarok meg még erről beszélni. De amikor már vége lesz, hogy kezdünk egy hetet, és akkor van egy-két jó sztori. Kemény. Szerintem ő sem erre számított teljesen. Egyébként azt hitte, hogy picit ez egy ilyen kiutazásszerű kis vicceskedés lesz. De nem. De más. De nem most. Na, nézzük, hogy úgy néz ki most. Mi újság van otthon? Újságokban, otthon, kérlek a szépen, világban. Kettő irányba tudsz menni, választhatsz, hogy nagy bulvár kígyóval, vérrel, verítékkel, ez az A verzió, a B verzió pedig, amire én most már az utóbbi időkben rá vagyok csavarodva, az a tankönyv és azoknak tartalma. Ugye már vettünk elő verseket, most egy másik, egy biológia tankönyvben van, tehát választhatsz. Hát azt hagyhatjuk hét utára, akár azt megbeszéljük. Hagyjuk a tankönyvet, mondd a kígyót. A kígyós az egy nagyon érdekes sztori, a Discovery filmcsatorna nagyon komolyan ráment arra, hogy próbáljon olyan filmeket csinálni, ami ugye nem csak tudományos, hanem hát hátborzongató is. Van egy csávó, egy bizonyos Paul nevű fiatal ember, aki egy nagy kígyó szakértő, és azt találta ki ez a srác, hogy belebúvik valamiféle ruhába, ami kígyóvédő ruha, és megeteti magát élve egy anakondával. Ez tetszik. Ugye? Én itt, nekem is ez volt az első. Úristen, és ezt, mintha tegnap láttam volna egy ez fotót. Nagyon jó. Ott áll betekeredve a kígyóba, igen, nem? Igen, még nem csinálták meg magát a kísérletet. Ez ugye tegnapi hír, most hozta le az egyik bulvár is, de tegnap már lehetett olvasni. Szerintem ezt a képet láttad, itt mutatom neked a Skype-on keresztül. És ugye az van, hogy ők is küzdenek a nézettségért. Tehát valamit most már csinálni kell, mert az kevés, hogy a délszaki bálnák nemi életet, tehát ez már nem megy, valami horrort ki kell találni a dologba, ez a srác bebújik valamiféle ruhába, és lenyeleti magát egy anakondával. Idáig oké a hír,
Azonban felvetődött bennem a kérdés, hogy mi van a továbbiakban. Tehát bent van a kígyó hasában, a csávó nyilván be van mikroportozva. Elmeséli, hogy gyerekek, itt van, nem tudom, mit teszik az anakonda, 4 darab hal, meg 3 vombat, vagy valami vaddisznó darabka, meg én, és nincs levegő, meg sötét van. Uh-huh. Még ez is megvan. És itt kicsit marnak az emésztő nedve. Igen, tudod? És várjál, de itt mi történik? Meghányatják az anakondát, hogy kijöjjön a csávó? Vagy... Hát szerintem fogságban csinálják, elfogják az anakondát, és utána egész egyszer megölik. Oh. És fölnyitják, uh-huh. és kiszerik. De az az érdekes, hogy a szorításra mit csinálnak, a speciális ruha, mert igen. ugye itt először ő mindig megöli az áldozatát, aha. és hát brutálisan szorít. Tehát ott kap egy olyan ilyen kompressziós ruhát, ami ezt kivédi? Mert ugye nem is a megevés a durva, mert egy egészben nyeli le, aztán ment megemészti, hanem maga, amikor ugye körét tekeredik, és megfojt. Hát és, az az és benti szorít rajtad azért elég rendesen, hát kigyúnak a teste gyakorlatilag egy igen. hatalmas izom tömeg. Igen. Plusz nincs bent ugyanezt a kísérletet. Szorít egy picit. Ugyanezt a kísérletet Galambos Lajosra megnézném azért, mert ott azért melozna az anakonda, nem? Tehát ez egy ilyen egyszáberű gyerek, de azért... Így van. Mondják az anakodánk, van egy rossz hírunk, mi a Lajos a teszt alak. Ó, passz! Nem eszem, köszönöm. Igen. Első hét térdig megvan. Második hét már eltűnt a köldöke. Szóval, hogy valószínűleg kap valami spéci ruhát, amivel ő túléli a szorítást, és utána egészben lenyeleti magát. Hmm. Viszont jó fejkamerával, ez nagyon jó ötlet. Na jó, de várja, most a fejkamera meddig világít el? 10 centire bent a kígyóban? Hát akkor azért mégiscsak látod, ahogy dolgoznak az izmok bent, meg ahogy nyeli be, annyit tud, ha azért az menő gyerekek, hogy elmondott, hogy megevett egy kígyó. De mi lenne, hogyha ugyanezt mondjuk egy endoszkóppal csinálnak, vagy valami egy olyan kamerával, tudod, ami apró pici be lehet vezetni a kígyó. De nekem hát, nagyon tetszik ez a sztori, hogy lenyel a kígyó. Félrejét, és ne esik, nekem nagyon tetszik a sztori, szerint halálosabb beteg. Hát az, és kihúzzák belőle, valaki megfogja kígyónak a farkát, és akkor igen. egy kötéllel együtt nyeli le az embert, és akkor a kötéllel belekapaszkodik, a másik végén állnak 8-an, és akkor így húzzák ki belőle. Hát vagy a farkára tesznek a kígyónak egy kötélet, azt lehúzzák igen. a kígyót róla. Egyszerűen is igen. Vagy a farc csapja kétszer, megpörgetik, és... Feje lefelé eszi meg, és a csáv bokáján van egy kötél, és aztán kihúzzák a száját. Az is szerintem. Ez kemény. Ez kemény, sztori. Kemény. Reméljük, hogy nem műtik meg, mert ha megműtik, a csávót miért műtenék meg? De hát, hogy mert, mikor utána. Utána a kígyót? Utána, igen, és akkor úgy veszik ki belőle az embert. Szerintem az anakonda bukja utána a sztorit, mert hogy egész egyszerűen nem fölvágják utána, és úgy szedik ki az ember belőle. Hát ez a köpki édes babám, ez nem aha, megy. Igen. Ez hozok vizet, hozok körtét, köpjék ki azért, ez nem igen. megy. Mint a mesében. Igen, a kis kakas ide is visz, oda is visz ezt aztán. A kis kígyóval az van állítólag, ha megijeszted evés közben a kis kígyót, akkor ő ugye ott hagyja az áldozatát, mondjuk az egeret, kiköpi és ott hagyja. Hát most, hogy egy anakondát hogy tudsz megijeszteni, azt nem aha, tudom. Oda mész egy üres papírzacskóval, felfúj. És kiköpi a csávót. Úgyhogy igen, valószínűleg az anakondának vége a történetnek, a film. De ez szóval, hogy elmebeteg, meg én azon gondolkodtam, hogy meddig lehet még tovább menni. Tehát, hogy mi az, amit uh-huh. még be lehet vállalni azért, hogy tényleg izgalmassá tegyük a természetfilmeket. Tehát, hogy mi a következő? Fehér cápa belsejét filmezte a búvár, vagy mi lesz? Hát most már egyre durvább van ez a mesztelenülőre raknak egy darab csávót, és saját kamerával forgat, most már nincs ez, hogy nagy stábbal, mint a Bear Grylls, hanem most már egyedül mennek. Szóval tényleg itt is a végleteket keresik. Egyébként nyilván az most már valaki megy, és akkor egy operatőrrel ott járja a dzsungelt, ez most már halálosan unalmas, mert 10 éve minden harmadik ember ezt megcsinálja. Most van egy pali, aztán te mesélted, aki egyedül raknak le valami jégmezőre, meg erdőbe, és a csávó egy fejkamerával megy. És, nincs nála semmi. Semmi gyakorlatilag nincs nála. Saját magát forgatja, és semmi. Anyaszült mesztelenül úgy, ahogy van Ádám kosztümben, ott van egy szigeten, csak oldja meg. Van nála ugyan egy dobozka, amiben van néhány egészségügyi kellék, hogy gyógyszer, antibiotikum, stb. Ha esetleg összeszedne valami fertőzést, akkor az orvosi ellátásig életben tudja tartani magát velük, de egyébként semmi nincsen más nála, és old meg a szituációt. Iszonyatosan kemény. Szerintem nagyon csináljátok a ma esti műsort így a beköszít, mesztelenül fejkamerával egymást véve. Na? Na, vagy lenyelem a Janit. Az is jó. Az egy körét tekeredek, és lenyellek. Jó. És akkor te belül vagy. És van egy belső képünk, meg egy külső képünk. Én is beszélek, és néha kapcsolok magamban. Nagyon jó. Kapcsoljuk, Jani. Itt megyok, barátok. Jumbló. Úgy látom, hogy
egy maki, talán egy maki boxnak a maradványa is látom benne. Ó, itt ez egy tempurázott sushi. Oha, jó. Balra tőlem. Néha elmegy a hang, így megkopogtatom a hasamat, hogy visszajön a mikroport hang, de simán meg lehetne, csinálni. De eset érdekes kísérletnek tűnik ez. Na jó, van, hogy állunk játékkal, mi a ez? 2-2. 2-2, izgalmasát tettük a hetet saját magunk számára is. Ez a hét eredménye a 2-2, de ugyanez az eredmény Magyarország-Dél-Afrika játszmában is, tehát 2 van a hallgatóknak, és 2 pontunk van nekünk, ha az elmúlt 4 hetet nézzük, amikor kint voltatok. Hát ez most az utóbbi idők legnagyobb csatája lesz, mert ezen sok múlik. Sok múlik. A hét is, és akár az is múlhat, hogy alakul a teljes végeredmény itt a 6 hét alatt, amíg külföldi tartózkodásunkat töltjük. Jó, hát nézzük meg, hogy ki a játékos, jó? Nyugodtan írjatok nekünk SMS-t, lehet jelentkezni játékra, pontosan fél hét van. Annának nekünk címezve teljesen mindegy, a lényeg, hogy írjatok SMS-t, mi eddig meghallgatjuk a legfrissebb híreket, aztán jövünk a hírek után. Hölgyeim és uraim, ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 10 perc múlva pontosan 7 óra, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Azt mondja, hogy a Hajdú Volán buszon megdőlt a meleg rekord, ott is csorog a víz, ahol nem kellene. Ezt Laller küldte nekünk, Laller, köszönjük szépen. Azt hiszem, hogy van-e más, de egyelőre kevés a közlekedés, vagy azt jelenti, hogy minden rendben van. Még van egy fecó, küldte, 60-ban a rendőr igazoltatott, minden oké, jó fej volt, mikor végeztünk, megkínáltam hazai kolbászos pogival, nem merte elfogadni ezt fecó küldte nekünk. Ez most lehet, hogy valószínű, vagy most történt, vagy még a reggeli történethez kapcsolódik, ugye a Nelspruiti rendőrökhöz. Na, 2-2, ugye? És a heti állásban is 2-2, valamint a hétben is, a heti állásban is, ott is 2-2. Tehát súlyos teher vár arra, aki ma játszik, mert hogy már itt is van a játékosunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok, hello! Hello Zsolt, hello, honnan hívsz minket? Székesfehérváron vagyok jelenleg. Székesfehérvár, ott voltunk tavasszal, most tavasszal vagy múlt tavasszal volt? Most nem? Is. Talán ide. Most is voltunk. Most mindig lekéstem, de állandó programok között van, csak sajnos mindig úgy dolgozom, hogy nem jön össze. Nem jöttél volna? Hát igen. Egyszer sikerült kimennem, talán még egy lombvágáson is tán részt vettem, de egész szórakoztató volt. Hát ehhez legközelebb is ki fog látogatni. Mi, ilyen korán jársz dolgozni? Hát a 8-ra mész, 6-tól még kijöhetsz egy órára. Hát, igazából nem úgy jött össze, most éppen éjszakásba jöttem így is, de mondom, hát ha egy pontot tudok tenni az IVG-re az afrikai verseny céljában. Na, hát erre minden esély megvan, igazából. Hát, meg persze. Jó játékos vagy? Sokat játszol? Hát igazából élőben nem próbáltam, gyakran próbáltam ismerősökkel, majd meglátjuk, kipróbáljuk. Uh-huh. Na jól van, kivel szeretnél játszani, Zsolt? Hát Balázs, legyél te akkor. Mert miért? Miért a tyúkolban állód bántod? Miért a trágyadom mellett állód bántod? Miért, szegény szemétdom? Legalább könnyebb lesz a lelki ismerete. Az, hogy kerítés van mögöttem, tehát innen már nem tudok hátrálni. Igen, sarokba lettél szorítva. Sarokba vagyok szorítva, a tyúkolban vagyok, kerítés van mögöttem, úgyhogy nincs hova hátrálnom. Ott áldogál szárnya szegeten, szegény. Nem tudok hova témán. Menni. Igen. Na, jól van, meglátjuk, jó, hogy mire megyünk egymással. Azt mondja, hogy megütögetem az arcomat, hogy koncentráljak, Jani. 3, 2, 1, fire! Na, itt vagyok. Most sajnos sugott nekem egy kicsit, hogy álltak, volt egy kellemetlen afrikai koktélos kalandod. Ki sugott? Anna sugott egy kicsit, hogy átkaptál, amit vártál. Igen. Öppá! Basszus! Ez az! Bolbali! Te is annak hallottad, Zsolt, aminek mi? Szép! Bolbali! Ajjaj, egy nagy kövér, igen. Kicsit ebben bíztam, mert éreztem, hogy nagy a lendület. Nagy a lendület, igen, mondom, hátha. Pedig a törpe sűn lett volna a következő. Micsoda lett volna a törpe? A törpe sűn lett. Hát figyelj, nem tudom, mit mondott Anna, de nem volt jó omen, úgyhogy
Ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos győzelem volt, nekem személy szerint is, de hogy így a hetet is hoztuk, már Afrikát nem tudjuk elbukni, maximum döntetlen lehet, ha jövő héten kikapunk. Ennyi. Úgyhogy ez egy nagy... Na, igen, egyébként, és hova mentem előre? Tyúkolból? Hol vagyok? Nem, a szemétdombról a tyúkolba mentél be. Ja, mentem a szemétdombról a tyúkolba. Érdeme ide elismerésem el. Ó, nem állok még túl jól. Na jó, hát minden esetre azért ezt beütöttük. Zsolt, köszi a játékot. Én is köszönöm szépen. Szervusz, sziasztok. Köszi, hello. Nincs ajándékcsomag. Ciao, hello. Ez az. Jaj, ide jó volt. Na, ez jó kellett volt. Kellett ez, mert így már nem tudjuk elbukni Dél-Afrikát. Uh-huh. Csak maximum, mit tudom, 3-3-ra hozhatjuk, uh-huh. ha jövő heten ennyi. A csomba hetet elveszítjük. Ugye 3 napot vagyunk élőben, akkor még 3-3 lehet. De bukni már nem tudunk. Tök jó. Tök jó. Anna beültette Zsoltot a hintába, te meglökted, és ő meg kiesett. Ennyi, figyelj, titkos akramunka folyt, Anna erre kérdezel, arra kérdezel, rákérdezel, paf, kapott azonnal egy szúrást vissza, és meg is vegyünk. Ja, hogy ez a cser része volt, hogy Anna adta ezt a kérdést, mert én meg lecsesztem az Annát, hogy miért olyat választ, aki Balázsral akar játszani. Ugyanakkor jó, hogy Anna mondott némi ilyen kis hátsó információt, mert ez magabiztosá, és túlzott a magabiztosá tette a játékost. Elbízta magát. Én is azt éreztem. Igen. Illetve nagyon nagy lendülettel kezdett, de hát ez nem. Ez nekünk sose baj. Igazából. Akkor 3-2? Uh-huh. Megvan ez a hét, és megvan az összesítésben is a vezetés. Na jól van. Oké, sok mindennel foglalkozunk a mai napon. 9 óra után hívjuk a mi drága Szújó Macinkat, hogy egy kicsit kápráztasson újra el minket. Megnyomunk rajta egy gombot, 9:30-kor újra megnyomjuk, hogy abba adja. Ez lesz majd 9 óra után, és 7 óra után pedig azzal a hírrel foglalkozunk, hogy Magyarországon keresztül próbált egy 16 éves holland lány Szíriába jutni, hogy csatlakozzon az iszlám államhoz. És... ott volt a tek is, akik egyébként egy rendőri ellenőrzés során azonosították, aztán ők biztonságos helyre vitték, majd november 4-én átadták a holland hatóságoknak. Az elfogás körülményeiről beszélünk egy kicsit, hogy fogták el, hogy szúrták ki, mi történt, mit akart a lány, miért ment, mit tudnak erről. Kicsit megcsiklandozzuk a tekeseket, hogy beszéljenek erről. Nehogy az legyen, hogy ők aztán semmiről nem beszélhetnek. Úgyhogy megpróbáljuk őket szóra bírni. Mégis hogy szúrták ki ezt a lányt, hol kapták el, mit csinál egy 16 éves holland lány, miért akar Szíriába menni, gyerekek? Hát ez több mint elképesztő egyébként, és ennek a hírnek próbálom kicsit utána járni. A tekeseknek telefonon keresztül is maszkban kell nyilatkozni? Ez lesz az első kérdés a dandártábornokhoz, hogy Zsolt, szerintem, hogy most maszkban vagy? Igen, és ez a te hangod? Vagy egy zsebkendőt tartasz a telefon elé? Úgyhogy... érdekes. Állítólag a holland titkosszolgálat már figyelte a lányt, aki megérkezett Magyarországra, és itt egy ilyen holland-magyar koprodukcióban fogták őt el. Nagyon súlyos zavar lehetett a lány fejében. 16 éves, én is elmentem 16 évesen otthonról, meg mindenki lázadt 16 éves terrorszervezethez. Ja, nem embertől. Azt állítsam, rájöttem, hogy nem, igen, nem lesz jó, az visszajöttem, de azért 16 évesen az iszlám államhoz csatlakozni, ráadásul lánynak, ahol, hát nagyon fura. Nem? Már csak lábbis azért is fura, mert... őket sem... Igen. Így van, egy csomó olyan hír van most pont két ilyen fiatal lányról, akik csatlakoztak az iszlám államhoz, és az volt az első mindkettőjükkel, hogy férjet adtak melléjük, és hát teherbe is ejtették őket. Ugyanis igen, ezzel már is odakötöd. Igen. Na, ennek próbálunk utána járni, beszélünk majd egy tekes dandártáborokkal, gyerekek, úgyhogy vigyázzatok, jó? Nehogy bárki nem rosszat mondjam, aztán jön értetek a tek. 7 óra van, pontosan jönnek a legfrissebb hírek, mi pedig jövünk a hírek után. Morning Show. Minden hétköznap reggel 6-tól. Sebestyén Balázzsal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. A reggel is kivett az ágy, ha már a csap feled hapszik a szád. A zuhany alatt, vagy a kávé után, a kormány mögött, vagy kint az utcán. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora Sebestyén Balázzsal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 7 óra múlt, pontosan 10 perccel. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Péntek van, ez az utolsó munkanap, ha minden igaz. És igen, jövő héten már csak 3 napot vagyunk. Van egy kis mikrofonállítás. Zsül, milyen jó erőben vagy.
Mi az eredeti ennek a dalnak, gyerekek? Ezen gondolkozom. Mi is ugyanezt beszéltük itt Dudival. Nem, nincs, vagy lehet, hogy van eredeti, azt nem tudom, de reklámzene lett belőle. Onnan ismerjük. De... Nem? Nem, ez egy dal. Nem reklámzene. Hát ez egy híres dal. De ezt ők vállaltan dolgozták föl, igen? Tehát ez nem nyúlás, igen. Még nincs annyira kész. Hogy... Várjál, mert olyan, mintha folyamatosan orrba vágnának, mert csinálják a mikrofonomat, és néha lefejelem a mikrofon. Hogy ennek van egy eredetie? Csak ezen filóztunk mi itt, hogy amikor van az a dallam rész, az a tudut, hát nem biztos, hogy jól adtam vissza. Emlékszünk rá. Ez a tudut. Megvan? Ez a tudut. Hogy melyik? Mi az eredetie? Feres Gélem. Márhogy? Hát így internetre beírtam, hát ha megírják valahol. Ja, hogy mi az eredeti? Aha. Olyan vagyok, mint Axl Rose, mert kezemben van a mikrofon, ő is így éneket levett az ábrával, nézlek, és aztán fogta a mikrofon álmányi részét, és bedobta a tömegbe. Táncol is szóval, hogy... És abból lett egy pár per. Igen, abból lett egy pár per. Szóval olvastam, hogy nem nyúltak, mert az nagyon csúnya lenne, ha ez nyúlás lenne, hanem egyszerűen csak feldolgozta a Compact Disco ezt a dalt, csak itt ezen filóztunk. Na, mondok addig egy-két közlekedés, hogy mi a helyzet. Aki teheti, Enyinget kerülje el, nagy dugó van az útfelújítás miatt. Ezt Géza küldte nekünk, köszönjük szépen. Bronski Beat! Azaz! Bronski Beat, de jó vagy! Hol nem, találtad? Az internet a jó, a Klassz FM oldalán, kérlek szépen. Ez Bronski Beat, tényleg? Igen, mi írtuk meg, igen. Vagy mi is, hát Bronski Beat, igazad van, igen, ezen filóztunk itt, hogy mi az eredetie. Tízes út, szokásos dugó Pilisvörösvártól, Budakeszit, aki tudja, kerülje el, esik az eső, csigák lassítják a forgalmat, úgy látszik, ide terelték az M7-est, István a megszokott helyről küldte ezt nekünk. Aztán az egyes úton a 69-es kilométernél fehér furgon az árokban hassal fölfelé. Valószínű ott is nagy baleset volt, és a körúton a Király utcai villamos megállóban baleset történt, rendőrök a helyszínen, torlódás várható, üzente nekünk Fed. Köszönjük szépen. Legalább Balázst a Tyúkudvarba engedjétek ki, szép győzelem volt, üdvektek. Egyébként oda kiengedhetnétek, tényleg? Vagy most ott vagyok? Hol hát, vagyok? Mi van most? Most jöttél vissza, jó idő lesz. Igen, a szeméttelepről. De most jó idő van. Most meg kell erősödnöd bent az olban, érted? Fogyassz el minél több darát, egy kis tojótápolt, érted? Menj a kis fészkedbe, egy kis kotlás. De az udvarban még ne jöjjek ki. Még ne. Egyelőre ott csomó ragadozóval, érted? Ott még most lenyomnak. Hol volt az, amikor a pampákon lova voltam, és egyik lóról ültem, hát a másikra nyergeltem, és vágtattam ahhoz képest. Ahhoz képest most ott egy tyúkolba kapirgálok, és várom, hogy a háziasszony valami ilyen kis tápot bedobjon nekünk. Illetve, hogy megnézze, hogy van-e benne tojás. Az még nem kellemes. Azt várja nagyon. Érzed, hogy hasznos vagy. Igen. Na, kérdezi valaki, ez most komoly? Most jön a tekes kapitánya? Kérdezi valaki. Nem kapitány, dandártábornok. Dandártábornok, ráadásul vigyázzunk, amit mondunk, már előbb meg leszünk itt vezetve, amikor megérkezünk felé, egy előállít minketetek. Szóval a történet önmagában érdekes, ugye egy 16 éves holland lányról van szó, aki teljesen elbeháborodott módon, nyilván azért, mert szegénykinek teljesen kimosták az agyát, elindult Szíriába, gyerekek, rajtunk keresztül, hogy eljusson az iszlám államhoz, és ott bármit megtegyen az iszlám államnak, mint kiderült egyébként öngyilkos merényletet is, vagy hogy fegyvert fogjon, vagy hogy embert öljön. Teljesen beteg a sztori. Nagyon durva a sztori, igen, és ezt a 16 éves lányt egyébként Magyarországon kapcsolták le, a holland titkosszolgálat már egy ideje figyeli ezt a leányzót, aki átutazóban volt itt nálunk, és a magyar rendőrök őt lekapcsolták, ez mindenféleképpen a magyar rendőrök érdeme, akik kiszúrták, leszállították azt a lányt, és aztán megdolgozták picit, idézőjelesen, nyilván pszichésen, hogy elmondja, hogy ő mire készült. Na most. Mindenki gondolkozhat már olyan történeten, csak hogy legyen hallgatói vonatkozása is a történetnek, amikor is ugye hát fiatalkorban, tínédzserkorban mi lázadtunk és elindultunk világgá, hogy az hogy zajlott, mit vittünk magunkkal és meddig jutottunk. Ugye mindenkinek van az legalább egyszer életében ez a nagy világgá menetel, igen. Ugye? Amikor elindulsz és haragszol a világra és azt mondod, hogy na majd most én megmutatom. Aztán vagy a lépcsőházból, vagy a hét megállóból visszajössz, vagy eljutsz valameddig. Igen. És az első éjszaka után rájössz, hogy nem annyira szórakoztató ez, és hazamész. De azok egy picit ártalmatlanabb sztorik, mint a holland lány. Így van, persze, csak nem akarunk erről olyan sokáig beszélni, csak meghallgatjuk, mi történt, aztán átkanyarodunk majd ide, hogy ki hogyan próbált világgá menni. Meddig jutott, mi lett belőle, és egyet, hogy csinálta. Szóval meg van beszélve egy dandártábornokkal egy interjú, gyerekek, Bodnár Zsolt, a TEK főigazgató helyettese, hogy a francba mossák ki egy 16 éves lány agyát Hollandiában. Ez a tehát vannak kérdés. Kisebb sejtek,
akik már ugye ott toboroznak lányokat, fiúkat? Meg fogsz lepődni, ő szinte kint nem is találkozott az iszlám állam résztvevő vagy tagjaival, ő interneten keresztül mosatott agyat saját magának, ha lehet így fogalmazni, elkezdette olyan weboldalakon keresgélni, mert ugye a toborzás folyik az interneten is, amit az iszlám állam üzemeltet, és vannak ilyen tipikus női táborok most már, ahová ez a lány elkezdett vágyakozni, mert hogy egész egyszerűen annyi információt, levelet, pressziót kapott, hogy beleképzelte magát ebben a szituációban, szerintem ő ilyenkor egy kicsit hősnek képzeli magát az ember. Ülsz 16 éves, hogy nem tudod, hogy mit kezd... Az oké, de honnan indul? Tehát, hogy én kezdetleges internet felhasználó vagyok, de tudok egy úgynevezett deep webről, ami ugye ott vannak a szörnyűséges tartalmak, de hát ott már ugye el kell rejteni, hogy honnan jelentkezel be, de van az internet, hogy beütött, hogy Wikipedia, amit mi használunk, meg Google, meg nem tudom, és van a deep web, de hát 16 évesen te használod ezt, és eljutsz az ISS-nek a toborzó filmjeihez, tehát azért ez nem úgy vagy beütött, hogy YouTube ISS toborzó film, hát... és megnyit neked 6 linket, ahol ezeket ki tudod szemezgetni, és el tudod olvasni, vagy meg tudod hallgatni, nem? Simán lehet, hogy ugye ez a lány biztos, hogy volt mindenféle közösségi portálokon, állítólag ugye az iszlám állam mestere ezeknek a közösségi portálokon keresztül való toborzásoknak, és valaki belinkelt egy olyan oldalt, mondjuk valamilyen ártalmatlanabbnak tűnő hozzászólás kapcsán, amire aztán rákattintott a lány, és már is ott volt. De nem tudsz ilyen oldalt belinkelni. Tehát nem tudsz. Tegyünk egy próbát Zsül privát gépén. ehhez neked... Nehogy mi kerüljünk bajba. Igen, a deep webben kell mozognod, tehát ez nem linkeli be neked valaki, hogy ugorj már át a hírkeresőről az ISS oldalára, mert ott aztán egyébként toboroznak, tehát ilyen oldalt nem kapsz Facebook-ra, ráadásul ugye a Facebook, Google ezeket az oldalakat azonnal tiltja is, tehát nem tudsz te így oldalt kapni, egy linket, ahol egyszer csak egy maszkos ember egy gépfegyverrel a kezébe beszél neked, hogy ha-hó, te holland kislány, gyere el hozzánk, mert itt neked milyen jó lesz. Ha szúrópróba szerűen esetleg e-mail címekre elküldött, nagyon sokan készítenek olyan e-mail címet, amiben beleírják például a születési dátumokat. És mi van, hogyha komu e-mail címekre, vagy pedig tetszőleges e-mail címekre küldtek el ilyen toborzó leveleket, e-maileket? Én nagyon sokszor kapok olyan e-maileket, amik gyakorlatilag úgy tűnik, hogy nem konkrét feladattól érkeznek, és valószínűleg nem tudják, hogy én vagyok az e-mail cím mögött. Hát én is kapok, de mondjuk én barkácsáruházaktól, meg nem rossz az se. Tehát más egy picit egyébként. Laminált padló. Ótó, laminált padló. Hogy milyen ferdülés kell, hogy legyen, milyen komoly sebeket hoz ez a lány otthonról, nem? Hogy 16 évesen ő azt mondja, hogy elmegyek embert ölni. Még ha egy fiú teszi mindezt, az sem jó, sőt, hát nyilván abszolút nem jó, de aztán egy lánynál, hogy mit lát az ISS-ben, ahol egyébként tudjuk, hogy rabszolgasorsba adják a nőket, igen, nem tisztelik őket, és eladják, és kiházasítják őket, tehát ott nő nem nagyon fog fegyvert. Ő mégis elindult egyébként. Úgyhogy, hát ez nagyon-nagyon izgalmas történet lenne, illetve az csak Bodnár Zsoltot közben nem érjük el, annak próbálja hívni folyamatosan, hogy adásba tegyük. Na mindjárt, a történet annyi, hogy egyébként a lány elindult, és magyar rendőrök vették észre, vonaton utazott állítólagosan, és ő határon, tehát rajtunk keresztül próbált eljutni. Ugye Törökország lett volna az úti cél, Kelebiánál kapcsolták. Igen, Törökországba ment volna. Igen, mert onnan már ugye könnyen át lett. Tehát az a megdöbbentő, hogy végig le volt már szervezve az útja, ezt ugye később elárult a magyar tekeseknek, hogy őt Törökországban már várták volna, és amivel egyébként megbukott, az az, hogy a testvére útlevelével akart ő ugye kimenni. Igen. Azt mondja, hogy egy női táborba készült, és az elmúlt időben az iszlám állam toborzási oldalait nézegette, valahogy akkor tényleg eljutott ide, vagy volt valamilyen internetes kapcsolat, hogy ezeket meg tudta nyitni, és ő megtudta, hogy a női táborokban az iszlám állam harcosai feleséget választanak maguknak, és egyébként a harcba is, most olvasom, hogy harcba is elengedik őket, mint kiderült, meg annyi nő vállalja a fegyveres harcokat is, tehát akkor harcolni is küldik őket. 16 évesen. Kőkemény ez többenet. És ebben az esetben szerintem nem túlzás azt állítani, hogy a tech ember életeket óvott meg azzal, hogy lekapcsolta ezt a lányt. Így van, a sajátját is, a lányét is, meg a lehetséges áldozatait is. Csak egy mondatra visszatérve az, hogy ér el egy emberhez. Ha belegondolsz abba, hogy amikor ugye ez az egész terror sztori kirobbant, akkor ugye elterjedt az a hír, hogyha te beírod azt a számítógépedbe, a Google-ba, csak hogy bombakészítés, iszlám, akkor téged már elkezdenek figyelni. És ez valahol igaz. Hát elvileg ezek ilyen városi legendák. Igen, de hát egyszerre az erről beszélünk. Beírom, hogy bomba, akkor...
Jó, még nyilván nem kopogtatnak rögtön az ajtódon, de hát sokszor előfordul. Ha sokszor előfordul, akkor lehet, hogy képbe kerülsz. Ugyanezt történhet az iszlám állam részéről is, hogy tudják figyelni a gépeket. Ez a lány többször beírta azt, hogy iszlám állam, többször beírta azt, hogy Szíria, és akkor szépen megkeresték őt, érted? Tehát hát én most beírtam, hogy bomba, kijött egy ital, kijött a King of Africa bomba YouTube link, és kijött Puerto Rico-i bomba városa. Aha. Jó, hát ez alapján még nem tudnék elindulni, az igaz. Akkor most írd be azt, hogy I hate USA. Igen. Meg akarom ölni Obamát, igen. Azt mondja, hogy, és van egy fejtörő gém is, amit itt hívnak, hogy bomba. Aha. Tehát így azért még nem vagyok nagyon veszélyes. Bomba házilag. Na, van ilyen. Na, ugye? Tehát ez, na. De gyerekek is hallgatnak, úgyhogy nem is akarom ilyen irányba elvinni a dolgot. Sokkal fontosabb, hogy valaki szóljon már Bodnár Zsoltnak, hogy egyrészt húzza fel a maszkot, mert tudjuk, hogy a tekesek csak úgy nyilatkoznak. Vagy húzza le. Vagy húzza le a maszkot. Kettő, hogy ő megígérte nekünk, és ez nagyon nem szép dolog egyébként, hogy ha tesz egy ilyen ígéretet az ember, aztán nem elérhető. A TEK főigazgató helyettese Dandár Tábornok, most kapunk, majd leszállunk a százezredes úr. De hogy volt egy ígéretünk, hogy ő most nekünk felveszi a telefont. Ne hagyjon a szószban minket, és, jó? Ha valaki mellett áll maszkba, az vegye le a maszkot, és ne úgy mondjunk. A tekesek közül valaki most hallgat minket, vagy miért Budin van, rohanjon ki, és mondja, Zsolt, kerestek! Jó, az egy picit fűzzél le a rohanpályára, és menjen már oda a főnökhöz. Lehet, hogy bevetésem van, gyerekek, hát valami, érted, korra reggel bevetés van. Jött? Aha, és akkor mennie kellett neki is. Ott nincs mese a teknél. De mi? Bevet egy presszót? Mi vagy feles. Igen. Na, és álljátok ezt a lányt. Jó, próbáljuk közben. Visszaküldték Hollandiába. Én rendőrség most foglalkozik vele, de az otthoni hatóságok azt mondják, hogy elengedik a lányt, és a szülőknek próbálnak egyébként segítséget nyújtani, igen, hogy a lányt hogyan lehet visszavezetni a normál életbe. A bajok szerintem ott kezdődtek valószínűleg, vagy onnan származnak, hogy itt is megint ugye a szülők elengedik a gyereknek a kezét olyan értelemben, hogy hagyták ilyen oldalakon kóborolni, nem foglalkoztak vele eleget, nem kommunikáltak eleget, nem beszélgettek vele eleget. Ez nagyon-nagyon vastagon a szülők felelőssége lehet. Ha most én elmegyek és elindulok, akkor én már bűnös vagyok, hogy elindulok, vagy akkor leszek bűnös, ha odaérek? Tehát én azt úgy döntök most, hogy én elmegyek, mondjuk, és csatlakozom az iszlám államhoz, leszervezem a törökországi utamat, és én elindulok. Ugye, te már engem elkap vagy a határon a tekén, bűnös vagyok? Te, bűnös már, vagy, te már voltál vagy, tavaly is. Tavaly már voltál. Hol? Törökországban. Vagy tavaly Törökországban voltam, minden évben megyek. Hogy... hát, vannak ott. Ennyi. Hát akkor vártad a kapcsolatok az ötcsillagos szállodában, ahogy hívják, kint a medence partján a kezedben a koktél. Miért nem jönnek? Miért nem jönnek? Viszont megbeszéltük. Nem, bűnösnek számítasz, hiszen ugye nem csak akkor ítélnek el például egy betörőt, hogyha már a betörés megtörtént, hanem akkor is, amikor a betörés tervez, és mondjuk a tervezési fázisban kapcsolják le. Tehát ilyen értelemben te, ha elindulsz, hogy csatlakozzál. Isztambulba indultam megnézni, nem tudom, Isztambul látványosságát, hanem ha elindultam, és ez leszervezett utam van, akkor már bűnös vagyok. Így van. Akkor nem megyek. Na, ez egy bölcsőt. Akkor nem megyek. Na, előkerült Zsolt. Igen, tényleg? Jó reggelt. Halló, jó reggelt kívánok, Bodnár Zsolt, a TEK főigazgató helyettese. Zsolt, jó reggelt, hello. Jó reggelt. Beszorultál a Budiba, vagy mi történt? Kerestünk egy csomó ideje, és nem vetted föl. Nagyon lelkesen. Itt egy programtorlódás volt, de most már itt vagyok, úgyhogy készen vagyok a kérdésekre. Király, nagyon népszerűek vagytok ott a TEK-nél, mindenki benneteket akar, látod? Hát nagyon. Beszélgettünk itt a hívását, hogy ilyenkor te állarcban vagy, amikor nyilatkozol, vagy nem kell? Nem kell. Nem, hál' Istennek nem kell, vagy legalábbis a kamerát le kell kapcsolnom a telefonomról. Na, mi már felvezettük ezt a történetet, de mindenképpen izgalmas a dolog, hogy elmondtuk, hogy 16 éves holland lány Szíriába akart jutni, elmondtuk, hogy a magyar rendőrök kapcsolták le, nyilván nem akartuk kivenni, vagy kiénekelni a szádból a sajtot, csak ugye nem jelentkeztél, aztán egy csomó mindent elmondtunk, de jól mondtuk, hogy a magyar rendőrök kapták el végül, ugye, és aztán jelentették nektek. Így van. Hát gyakorlatilag ugye elérkezett a Schengen határa, ahol van egy határellenőrzés, egy útlevél ellenőrzés, és ott az útlevél ellenőrzésnél ugye a nővérének az útlevelét mutatta föl, ami azért ott föltűnt a helyi. És ez alapján intézkedtek is vele szemben. Most ő csak akkor emiatt tűnt föl, tehát nem kaptatok a holland hatóságoktól levelet, hogy ezt a lányt keresik, csak kiderült, hogy kőrözik ezt a lányt, nem? És aztán így összeértek a szálak végül. Inkább azt mondanám, hogy összeértek a szálak. Hát azért itt vannak bizonyos jelzőrendszerek, amik folyamatosan működnek a háttérben. Hát ez egy folyamatos együttműködés. Ugye Európának ma már ez a legnagyobb problémája, a Szíriába, Irakba kimenő európai harcosok, és itt elsősorban nem is a kimenetellel van a probléma, hanem majd a visszaérkezéssel.
Ja, miután kiképezték őket, akkor visszajön a terrorcselekmény. Hogy jönnek vissza. Hát erre volt már sajnos példánk, ugye a délszláv háború, amikor ugye az ott fölszabadult zsoldosok, illetve ott fölszabadult katonák ugye megérkeznek Európába, állás nélkül ugye pénzt szeretnének, gyakorlatilag egyfajta viselkedési rendszert fölvettek magukra ott a háborúban, és ugye ez az európai békés rendszerekben egy pici problémát jelent, főleg, hogyha folytatni akarják azt a tevékenységüket, amiket kint csináltak. Na, a lányal egyébként sikerült beszélni, tehát nyilván a motiváció érdekel minket, azt olvassa, mint a jellemzésében, hogy igencsak zárkózott lány, aki keveset beszél, de aztán azért elmondta, hogy ő mit szeretett volna. Erről tudhatunk valamit, hogy mi volt a motiváció, olyan, mit akart, illetve mit tudott erről a dologról? Hát először is nagyon nehéz volt megtörni, mert ugye ez egy több napig tartó folyamat volt, tehát a fiúkkal nem nagyon akart kommunikálni. Amire gyakorlatilag sikerült megtörnünk, az kellett, hogy két lányt kellett partnerként bevinnünk a beszélgetésbe, és gyakorlatilag ennek a két lánynak nyílt meg. Akkor már elkezdett magáról beszélni, elkezdte a múltat elmondani, hogy is jutott ehhez, gyakorlatilag több mint egy éve látogatta ezeket a szélsőséges portálokat, és ott kapott egy olyan mentort, aki innentől kezdve folyamatosan ezt az agymosást vele szemben alkalmazta. Hasznos információkkal is szolgálnak ilyenkor? Tehát amiket később fel lehet majd dolgozni, mondjuk hasonló esetekben? Hogy időben le tudjátok kapcsolni valaki? Persze. Hát ilyenkor nem is az egyedi eset a lényeg, hanem a trend. Ugye azt látjuk, hogy egyre több nő csatlakozik az ISIL-hez, és egyre több fiatal lány csatlakozik az ISIL-hez. Ez egy trend most, és ugye nekünk nagyon hasznos tudni, hogy egyáltalán hogy indul el az egész agymosás, hogy kapják föl, és utána onnantól kezdve, hogy irányítják ki a szíriai-iraki területekre őket. Zsolt, ez a fiatal lány nem is találkozott a mentorával? Tehát csak az interneten keresztül sikerült azt elérni, hogy ő elvakult iszlamista legyen? Így van, így történt. Nagyon érdekes a dolog egyébként, mert hogy ugye vannak az alapoldalak, amik elindítják egyfajta radikalizációban, és az alapoldalakon meglévő kommunikáció alapján választanak mellé mentort. Az ISIL nagyon ügyesebben, és nagyon ügyes kommunikációja van, nagyon ügyesen használják fel az internetet. És innentől kezdve gyakorlatilag egy csekszobában, nem is Szíriában, illetve Irakban élő, de egyébként ISIL-hez tartozó személyek voltak azok, akik innentől kezdve folyamatos agymosásban részesítették a hölgyet. Balázs felvetett az előbb a büntetőjogi felelősségét a lánynak. Ebben az esetben, hogy nem sikerült még csatlakoznia, de ez volt a feltett szándéka, ő már büntethető? Igen, tulajdonképpen igen. Itt most a kort persze figyelembe kell venni, hisz itt egy 16 éves lányról van szó, de elvileg elsősor már a magyar törvények is alkalmazhatók ezekben az esetekben a magyar állampolgárokkal szemben. Az európai jogrendszer pedig egy kicsit előrébb tart, mert ott már megjelentek azok a jogszabályok, amik kifejezetten a szír és az iraki problémakörre vannak megkeletkeztetve. Most a kihallgatás ilyenkor hogy zajlik? Engem az érdekelne. Tehát a filmekben sokszor látjuk ezt a józsarú, rozsarú szerepet, hogy bemegy egy férfi kihallgató, aki szigorú, és megpróbál kérdéseket föltenni, majd megérkezik egy barát, aki mondjuk cigarettával, kávéval kínálja, és megpróbál a bizalmába férkőzni. Ez fikció, vagy ebben van valami, hogy például ezt eljátszátok? Ez csak az egyik trükk. Értelemszerűen ez egy létező trükk? Létező természetesen, hogy ne alkalmazzuk is. De emellett van még nagyon sok egyéb trükk is, hát mindet nem sorolnám fel, mert akkor nem fogunk tudni semmilyen trükköt alkalmazni. Nem csak érdekel, mert ugye azt mondtad, hogy két nő tudott a bizalmába férkőzni. Tehát gondolom ez volt például józsarú, rozsalú szerep, nem? Hogy bement egy férfi, majd megérkezett egy nő, aki megértette, empátiát mutatott, átvállalta kicsit a lány gondjait, hát és igen, neki meg mi? Ilyenkor nagyon finoman kell játszani, és vannak külső megfigyelők is, akik tanácsot adnak. Hogy kivel kell folytatni, milyen hangnemben kell folytatni, milyen irányba kell elmenni. Nagyon összetett a dolog. Nem, azt hiszem, azt elmondhatom, hogy ilyenkor azért pszichológust is használom. És ez a klasszik lesötétített üveg, egyik oldalán áll egy tím, a másik oldalán egy asztalnál ül bent valaki, és bemennek hozzá felváltva az emberek, akik nyilván megdolgozzák, tehát ez hát így zajlik? Ma már hál' Istennek a 21. századi technika mellett a tükröt elhagyhatjuk. Aha, tehát de van ilyen, hogy lesötétített szoba, és akkor bemegy a kollega, és akkor mondja, hogy honnan vagy? Két rá! Hé, haj, Józsi, nem ismersz meg, együtt végeztünk a rendőrtisztit. Ja, csak rohadt sötét van, bocs. Hát esetre jó az, hogyha zavartalan körülményeket tudunk biztosítani.
Aha, és most ezt visszaküldtétek a leányzót, ugye, a szülőknek és a holland hatóságoknak? Így van, a hollandok most visszavitték, és hát bízunk benne, hogy valamit tudnak vele kezdeni. Ugye ott vannak olyan programok, amikor ezeket a típusú lányokat, illetve ezeket a típusú fiatalokat próbálják visszaterelni a társadalomba. Egy kicsit szkeptikus vagyok egyébként a meghallgatásokat követően, tartok tőle, hogy esetleg találkozunk még egyszer a magyar határon a hölgyel. Annyit tudhatunk róla, hogy mi volt a motiváció? Azért elmenni valahova egy ilyen szélsőséges szervezetbe embereket ölni, ahhoz nyilván nem elég az, hogy apukával kicsit összevesztem, anyuka kicsit szigorú, és becsúszott egy kettes matekból. Ezért tehát, terrorista lesz. És ezért elmegyek terroristának. Tehát, hogy mi a motiváció, vagy milyen ferdülésen ment keresztül, hogy embereket ment ölni, vagy akart menni ölni? Én azt gondolom, hogy ez alapvetően abból indul ki, hogy nem tud beilleszkedni az adott társadalomba. Ez a tipikus identitáskeresés. Ez a 70-es években a hippi mozgalom volt, gyakorlatilag minden egyes korszaknak megvoltak a saját lehetőségei. Most sajnos 2010 után gyakorlatilag a terrorizmus az, amibe el tudnak menni ezek a fiatalok. És hogyha ráadásul kapnak még hozzá egy kis hátsó ideológiát, és mondjuk még megvan az iszlám hit is, mint vallási hit, akkor innentől kezdve nagyon könnyű radikalizálódni. De érdekes dolog ez egyébként, főleg, hogy ilyen mennyiségben mennek, ez megdöbbentő, mert ugye régen ment, tényleg mindenki világgá ment, azt eljutott egy rockkoncertre, hazamentél, de hogy ebben látják ma a fiatalok a lehetőséget, hogy csatlakoznak az iszlám államhoz, azért igen. Ez megdöbbentő. Tudni kell, hogy ugye Európában rendkívül sok második, harmadik nemzedékes bevándorló él, akiknek nagyon nagy probléma egyébként ezekben a társadalmokban való beilleszkedés. Ugye ők ezeket az európai értékrendeket nem nagyon, ugye a családból nem kapják, gyakorlatilag állandóan egyfajta kívülállóként értékelik ezt az egész életüket, ugye akár legyetek egyetemisták, középiskolások, és valami kell nekik, és sajnos ezt találják meg. Zsolt, mennyire népszerű útvonal Magyarország? Tehát mennyire számíthatunk arra, hogy rajtunk keresztül fog ez a forgalom zajlani? Hát én azt gondolom, az egyik legfontosabb szárazföldi útvonal. Ugye egyrészt azért, mert ugye Nyugat-Európából értelemszerűen Csehország, Szlovákia, Magyarország az, ahol igazából, de mivel a Balkánon keresztül jutnak el, és a Nyugat-Európából a Balkán viszont Magyarországon keresztül út, alapvetően én azt gondolom, hogy a kimenő forgalomnak majdnem a 60-70%-a rajtunk megy át. Hát Zsolt, nagyon-nagyon szépen köszönjük, érdekes beszélgetés. Ott gratulálunk ehhez a rendőrségnek is, nektek is. Azért ez egy nagy dolog, hogy elkaptátok nyilván. Köszönjük szépen, jó köszönjük munkát nektek! Köszönjük. És tök jó a hangod zsebkendőn keresztül is. Leverted a maszkot, igen. Köszönjük szépen. Bodnár Zsolttal, a TEK főigazgató helyettesével beszélgettünk. Zsolt, milyen jól beszélt, nem? Nagyon. Igen, flottul, jól fogalmazott. Nagyon jól beszélő nyelvünkkel. Mert hallottunk mi már azért. És laza. Hasonló beosztásban egyébként kisebb körülményesen fogalmazó. Az a legjobb az egészben, hogy nem egy ilyen merev. Igen. Jó reggelt kívánok, azért vagyok itt, mert mostan. Igen. Na, várunk SMS-eket a témában, csak hogy valami vidámabbal oldjuk ezt a kicsit komolyabb témát így 7:30 után. Ha valaki emlékszik még arra, hogy milyen volt, amikor először elindult világgá, mi váltotta ki egy eltűnt matchbox, egy rajta eltört fakanál, elindult világgá, meddig jutott, mit csinált, és hol töltötte azt a néhány percet, vagy esetleg órát, amíg világgá ment, hol találták meg, és honnan jött vissza, a lépcsőházból, a buszmegállókból, vagy pedig esetleg, nem tudom, egy éjszakázás után mondjuk a Margit-szigetről, jó? Nagy világgá menés, ezeket a történeteket keresjük, SMS számunk változatlan 06 70 70 645 00 00 00, jövünk a hírek után. Morning Show másfél hónapon keresztül élőben Dél-Afrikából. És most kapcsoljuk Dél-Afrikát. Pontosan 3:48, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Nagy világá menetelekről beszélgettünk, ugye a hírek előtt beszéltünk Bodnár Zsolttal, a TEK főigazgató helyettesével, mert hogy Magyarországon keresztül próbált egy 16 éves holland lány Szíriába jutni, hogy csatlakozzon az iszlám államhoz. A történet is elképesztő, Zsolt elmondta, hogy kapták el, mi történik egy kihallgatáson, és ugye, hogy mi történt azóta a lányzóval, visszaküldték Hollandiába, és átadták a szülőknek, valamint a hatóságoknak. És aztán elkanyarodtunk egy kicsit másfelé, hogy ne legyen ennyire komoly az első egy óra, és arról beszélgettünk, hogy milyen az, amikor az ember felkerekedik, nagyjából egyébként 8 éves koráig ezen mindenki átesik, legalább egyszer is elindul világgá, mert a szülők leszídják egy titokban megevett csokoládé miatt, vagy rendetlenség van a szobában, vagy a tesó megkap valamit, vagy éppen mi nem.
És hát ugye minden gyerek legalább egyszer elmegy világá, arra kértük hallgatóinkat, írjanak nekünk SMS-t, hogy ki hogy indult, fontos, hogy meddig jutott, és hol találták meg a szülők, a rokonok, vagy mikor szállt Inába a bátorsága, és indult el visszafelé. Hát nagyjából utcasarok, első busz megálló, kerítés vége, telekhatár, tehát egy 5-6 évesen körülbelül eddig jut az ember. De nagyon helyes történetek vannak. 5 évesen az oviból mentem világgá. Az egy érdekes történet egyébként, az óvodából, hogy indulsz el világgá, nem? Van egy ajtó, van egy óvónő. Lehet, hogy ő csak az ajtóig jutott. Nagyon elszánt volt. Flórián üzletközpontig jutottam. Honnan? Hát valahol az ovitól. Tehát az ovitól eljutott a Flórián, egy harmadik kelet. Mozgó lépcsőztem egy órát, majd hazamentem. Az jó. Vagy nagyon kora érett volt. Igen. 5 évesen, a Beni korabeli gyerek elmegy. Mozgó lépcsőzik egy órát, majd hazamegy. Lehet, hogy kicsit később volt, csak úgy emlékszik rá, mintha 5 éves lett volna. Vili küldte neki. Kilométerről megvolt a mozgó lépcsőzése. Hát az 5 éves gyerek még nem talál haza. Nem? Az fiatal ahhoz. Hát, kisöksz az óviban mozgó lépcsőző egy órát, mindegy is. Hát messzire nem ment egyébként, mert ez egyiken fölment, másikon meg lement. Fölment, lement, ezt egy órán keresztül, és azt sem tudjuk, hogy a Flórián térhez mennyire lakott. Hát ez az. Azért igen, hogy 5 évesen azért az kemény. 12-13 éves lehettem, mikor el akartam szökni, arra már nem teljesen emlékszem, hogy miért. Összegyűrtem a pizsomámat, át akartam mászni a kerítésen, mikor a nővére megállt mögöttem, és kiröhögött. Utána még egy kétsoros dalt is költött az akcióról, a legdurább az volt, hogy a kapu nyitva volt. Háj, de jó! Mászol, megtervezed, átvágod a izit, drótot, és közben a nővéred mutatja, hogy nézd csak. Hello, szia! Nyitva van az ajtó. 8-9 évesen haverról eldöntöttük, hogy Kínába szökünk. Átmentünk hozzájuk, és elkezdtünk ásni. Milyen lelemény. Fél méter ásás után feladtuk, és a lyukból csináltunk egy bunkert. Na, az egy hosszú ásás lett volna. Bizony. A föld másik oldalára átjukadni. Igen. Anyuék leszittak, elindultam, a cipőig jutottam, de eszembe jutott, hogy bableves lesz palacsintával. Arra gondoltam, halasztok egy napot. Igaza van. Nyomos érve. Tökre igaza. Mi lesz az ebéd? Hát akkor inkább nem megyek. Nem megyek világá. Tesóm összeveszett az anyjával 12 évesen, összepakolta a ruháit 3 hátizsákba, és világgá ment fater műhelyébe. Egy délutánig bírta, aztán visszajött. Azért az se rossz egyébként. Én a kukoricásban bújtam el, nekem konkrét túlélési tervem volt, úgy gondoltam, hogy majd üres üvegeket viszek vissza a boltba, és abból fogok élni. Mindezt ovisan a 90-es években, meguntam, és egy óra múlva hazamentem. Általában ez a vége egyébként, igen. Én is világgá mentem kiskoromban, de mivel csak az utcánkat ismertem, nekem az utca vége volt a világ vége. A nagypapám tolt haza biciklin, míg anyukám a kútban is keresett. Szerintetek mit kaptam ezért? Hó. Azért ez kemény. Igen, ezt is érdemes belekalkulálni. Hát nyilván egy pici gyerekfejjel az ember nem gondol bele, de hogy mit összeaggódnak ilyenkor a szülők, nagyszülők. Igen. A szomszéd térre mentem világát, találkoztam egy nénivel ott, akivel közöltem, hogy ő egy boszorkány. Adott egy tábla csokit, és hazavitt. Ja, na, hiszem, jó boszorkány. Pofont elé, hazament. Igen. Még kicsiként elindultam többször is világát, de egyszer az utca ajtóig jutottam. Ott eszembe jutott, hogy az ágyon hagytam a Tetrisem. Így visszamentem, és inkább játszottam vele. Na. Könnyen meg lehetett győzni, hogy ne menj. Lalika küldte nekünk. Óvodás voltam a nagy világgá menésemkor, anyukámmal összevesztünk valamin, és azt mondta, ha nem tetszik, akkor menj világgá. De hányszor mondták ezt a szülők egy? Emlékeztek erre? Ha nem tetszik, akkor menj világgá. Nem érteted, mit jelent, csak azt gondoltad, ott van a szabadság. Igen, de nagyon kegyetlenül hangzott. Megfogadtam, és mivel csak a mesékben hallottam ilyenről, technikailag úgy kiviteleztem, hogy leszedtem az ágyról a lepedőt, összekötöttem a 4 sarkát, belepakoltam a ruháimat, az egészet ráakasztottam egy partvisnyére, a parasz gyerek tudod, aki elindul a hangos tarisznyával. Ráakasztottam egy partvisnyére, majd ezzel a tarisznyával útnak indultam, az utca végén sírva találtak meg, anyukám meg volt döbbenve, hogy tényleg világgá mentem. Ági írt a Sopronból. Igen, állítólag ezért nem jó ezt mondani, hogy akkor menj világgá. Én elindultam, de úgy volt, mert én fölkészült voltam már akkor is, tehát nem úgy van, hogy hülyén belemész a világba, hanem hogy nekem volt térképem, amit ma a hónom alá csaptam, és mondtam, hogy nyilván, ha már világgá mész, ott azért enni kell, és itt dőlt meg a terv, mert a kamrában a kolbászok nálunk olyan rohadt magasan voltak, hogy nem értem el semmivel, és akkor itt mondtam anyámnak, hogy akkor viszont maradnék. Tehát, hogy élelem nélkül sehova. A kertbe, ott megvágott az ipari áram, amit apád belevezetett a cseresz. Hajat vágottál a 10.000 voltól, mondtad, adiskolán megyek. Visszadobott a pitvarba. Igen, én nem, a trágyadombig dobott, és mivel trágyás lettem, ezért nem indultam el.
Ferike, na indítsál, ólat takarítom, mert úgy seggbe ruglak, mész itt világába, ugye megvágott az áram. Világán előbb, velázz össz itt a ganaj. Ott a disznó, tegyél alá, mázás, izé, almot aztán izé, takarítsad. Pont így mondta apám, de pont így. Tegyél disznó alá, almot aztán. Megértem, hogy megmarad, és akkor kis létrán próbáltál így felkapaszkodni a kormászokhoz? Odáig nem jutottam el, mert ugye fönt volt a padlá, vagy a kamrának a tetején volt egy ilyen rúd végig, és akkor arra voltak rágatva a kolbászok, és amikor vittem volna be a stokit, a kis széket, hogy leveszem, akkor kérdezte anyám, hogy hova mész, mondtam, hogy világgám, és nekem kell hozzá élelem, akkor röhögött egyet. Jó, de a krumplit pucolt meg. Igen, egy nem, előbb ganyész ki a disznót, aztán de mossál kezet, és utána pucolt meg a krumplit. Úgyhogy nekem idáig. Miért, ti meddig jutottatok? Hát nagyjából lépcsőház egyébként. Igen, ott szembe jött apám, levert egyet, és már mentem is vissza, úgyhogy... Hajj, ügyes fresz, már ezt állj! A te apád meg így beszélt? Igen, de milyen jó, hogy magasra tették a kolbászt, már akkor is tudták, hogy bélpoklos vagy. Bizony. Tudták, hogy ez a Ferike, ez nagyon-nagyon-nagyon kell vele vigyázni, föllógatták ilyen ventilátor magasságba a kolbászt, nehogy... És a Stelázsi meg nem bírt el. Igen. Nem, az rám borult a befőttekkel. Na, jól van, hát köszönjük szépen az SMS-eket. Játszunk, itt van velünk Réka, aki kitalálhatja, hogy mit énekel Óven bácsi és Beru néni. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni. A párafarm csalogányai. Azért az is helyes SMS, azt írja, a kislányom ezt mondta, el is megyek világgá, csak előbb megvacsorázom. Ági írta. Itt van velünk Réka, hello Réka, jó reggel. Sziasztok, jó reggelt. Hello, honnan hívsz minket, Réka? Én Sárospatakról hívlak benneteket. Ó, Sárospatak, milyen szép hely. Nagyon szép hely. Jártatok már Sárospatak. Erre fele? Sárospatak. Igen. Sokszor kirándultunk arra, igen. Mit csinálsz, Réka? Én most itthon vagyok éppen a 8 hónapos kislányommal. Wow, na, hát akkor egy kis felüdülés, hogy beszélhetsz felnőttekkel. Igen, szoktam, de igen, felüdülés. Ugye? Hogy mindig, igen. Ilyenkor mindig jó egy kicsit más hangot hallani. Igen, pláne a tiéteket. Na, hát azt nem akartam így fogalmazni, de nyilván erre gondoltam. Réka, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi, Beru néni, figyelj! Jó. Feljelentést írnak. Aha. Valamit gépelnek, nem? Valamit gépelnek. Próbáljuk felvenni a kapcsolatot az iszlám állammal. Beru néni is elindul, igen. Na figyelj, jön egy rövid részlet, jó? Próbáld kitalálni, hogy mit hallasz, figyelj. Jó. Na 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 na. Ah, hát, gyereke. De ebből ez meg is lehet. Hűha. Mutassuk még egyszer? Azt megköszönném. Figyelj. Na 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 na. Hoppá, mondott valamit. A gyerek kislány. Tudja. Gyerek, igen, mondd valamit. A papa nyelven elmondta nekem, csak nem tudom még most magyarra fordítani emberi nyelvbe. Kérhetném a hosszabb verziót, mert ez most... Hogyne? Persze, csak akkor tudod, hogy azzal jár, kivettük a bögrét, az igen, már... Igen, sajnos, nem biztos, baj. Biztos, hogy nem lesz meg. Figyelj, jön a hosszabb részlen. Na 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 na. Na. Ez magyar? Nem magyar, ugye? Igen, uh-huh. Igen, de. Magyar. Fogalmam. Magyar. Figyelj, megmutatjuk még egyszer, hátra beugrik. Na. Na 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 na. Jó, de legalább tippeltél egyet, ezzel nincs vajat, az embernek ilyenkor már nincs vesztenivalója. Mutatjuk az eredetit, hallgass meg! Ilyenek volt! Ugye? Ákos. Ákos. Igen. Ez egy 1997-es dalocska egyébként. Igen, ilyenek voltunk. Igen, hát jó régi. Jó, igen. Hát sajnálom. Igen. Jó, hát figyelj, beszélgettünk, ez is. Így van. Jó lehet, Réka. Ajándékcsomag sajnos nincsen, pedig szerintem nem is volt annyira nehéz. Kedveled, Ákos? Szeretem amúgy, igen, szeretem. Szeretem. Hát sajnos, most nem. Igen, szerettem, azt igen. Kell most nem. Ez az élő adás varázsa, mert amúgy lehet, hogy sikerül. Hát az ember ilyenkor mindig izgul kicsit. Így van, Réka, így köszi van. A játékot. Én is köszönöm szépen, minden jót nektek, szép napot. Hello. Sziasztok. Ciao.
Richelieu írja, nyomjon már egy entert a Beru. Tényleg nagyon, nagyon, igen, nagyon kopácsolt. Grafomán az öreg lány. Igen, 4 perc múlva pontosan 8 óra, jönnek a legfrissebb hírek, mi pedig jövünk a hírek után. Vagy kint az utcán, télen és nyáron a hajnal hasad, a melóban van, csak pirítod a hasad, valami terrász magához húz, lehetsz már korának, vagy egy hián húz, tudod hol a helyed, ha robban két szó. Morning Show, élőben Dél-Afrikából, a Dzsungel Stúdióból. 8 óra múlt pontosan, 9 perccel jó reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Hello Feri, hello. Budapesten. Nem sokára már személyesen egyébként oda rohanunk majd hozzád, megjobbozunk. Jaj, de jó lesz. Kicsi a rakást játszunk veled, rádugrunk és megszorongatunk. Pont azt néztük, hogy egy hét múlva ilyenkor mi már... Várja, melyik repülőteret mondjam, hogy ne tud összetenni, hogy honnan jövünk. Nem mi teszem már, össze. Mi már München a Heathrow vagyunk. A jó, nagyon helyes. Azt csináltok, amit akartok. Tehát teszek rá, elvetted a kedvem tőle a múltkor, úgyhogy én elengedtem mivel? A dolgot. Úgy fogtok mivel? Jönni, mint kés a vajban. Gyanús vagy, te nagyon nem beszélsz. Ne, tényleg, esküszöm, nem, semmi kész vége, én elengedtem semmi? A dolgot, nem, mondtad, hogy ez már nem vicces másodjára, úgyhogy kivonultam ebből a sztoriból. Hogyha esetlegesen önállóan kitalál valamit, ahhoz nekem semmi közöm. De én közben látom hogy a testbeszédedet, és ez nem ugyanazt mondja, amit verbálisan próbálsz megfogalmazni. Például a testbeszéd elmondja, hogy ha az ember beszéd közben a szájához vagy az orrához nyúl, akkor az azt jelenti, hogy hazudik, és ez egy gyerekkori reflex. És nyúltam? És te megvakartad az orrodat, méghozzá bal kezeddel, és pont abban a pillanatban, amikor azt mondtad, hogy te ezt a dolgot elengedted. Politikusokat is tanítanak erre, hogy hogyan kell úgy hazudni, hogy azt senki ne vegye észre, és az első az, hogy a kéz nem mozoghat. Aztán a szemmozgás, stb. Ezt ugye figyelik kísérletekben, és ezt megállapítják. És a bal kezeddel megvakartad az orrodat, tehát most arra kellene tennem, hogy hazudtál vagy nem, inkább arra tennék, hogy valamit tervezel. Mm-hmm. Te kis huncut. Dudi, hazudtál? Lefognád a kezeimet, hogy újra elmondjam ezt a mondatot? nem hazudtam, tényleg elengedtem. Nem hazudtál. Jó, örülök, ha nem találsz ki egyébként semmit, meg úgyse tudod a járatot. Hát nem, ez meg a másik. Mondjuk ez egy perc alatt megtudod. Én meg úgyis kézipodgyászban jövök, úgyhogy engem nem. Feladod saját magad, és belülről behúzod a cipzárt, vagy hogy lesz. Én fogom kihúzni. Ajándékot vettetek? Ne, én nem vagyok ez a nagy ajándékhozó. Hál' Isten, így a családban meg neki van egy ilyen kimondatlan megállapodás, hogy nincs ez a kényszerű ajándékvásárlás. Beni kap egyedül. Na, tehát, hát erre gondoltam én is. Nem nekem. Beni kap. Ja, neked? Hát, ja. Nem, tudod, volt, hogy nem az neked. Őszintén semmi. Sokkal jobb, mint a hazug valami. Én már három hete megvettem ezeket a kis fajátékokat, és ma reggel, képzeljétek el, sikerült kiűznöm a lukból a kis faevő rovart. És élve jött ki? Élve. Beraktam egy kis csap vízbe, illetve csap alá beraktam, szépen feltöltöttem valamennyire a mosdókajlott vízzel, beleraktam, utána egy picit víz alá nyomtam, megtelt vízzel a luk, és utána pedig láttam, hogy motoszkál valami benne. Szépen kiemeltem, és kimászott ők kegyelme, vagy ők elme, és utána meg is tudtam tőle szabadulni. De áttetted az ágyba, ugye? Tehát az ágy lábát rágja most. Nem, picit nagyot esett, mert azért édes a bosszú. Szegényként tökéletet. Fazsiráfodat, igen. Na, szóval, hogy hát igen, hogy is jutottunk el ide? Ja igen, hogy nem sokára otthon, egy hét múlva már a Heathrow landolunk. Onnan még van egy rövidebb repülőút, de egy hét múlva ilyenkor már tulajdonképpen Európában vagyunk. De jó lesz, ha minden igaz. De jó lesz. Igen. Na, reggel említettem egy témát. Az nem tudom, jó, hogy... csak mondok gyorsan egy pár közlekedés, akkor igen, az jöhet a biológia tankönyv mindenképpen. M1-es Pest felé menő oldalon Lébényi lehajtónál van egy trafi, ezt Ati küldte nekünk, ez a 142-es és a 143-as kavics között van. Köszönjük szépen. M3-as 180 kilométeres Molkutyánál Debrecen felé full control kezdődik, úgyhogy ott is figyeljen mindenki. Albin küldte. Ezeket nem szeretem bemondani, és mindig rászaladok, mindegy. Lellé mérik a versenyzőket a 67-esen egy fehér borából. Gergő, aki zorál, küldte ezt nekünk. 10-es bevezető után óriási dugó, madaras áruház előtt 2 kilométerre már áll a sor a körforgalom felé. Tragédia. LMB
küldte nekünk, csak mondjuk azon hallgatóinknak, akik ott közlekednek, hogy tartsanak ki, a tüzéptelepet elbontották, és készül ez a körforgalom, vannak már látható nyomai az építkezésnek, úgyhogy lassan járj tovább érsz alapon, de készül ott valami, vagy legalábbis készülődik. Van esély arra, hogy ez jövőre talán megoldódik. Így van. Úgyhogy kitartás. Van perspektíva előttetek. Kitartás, ha indul az építkezés, akkor azonnal hívjuk megint az illetékest, hogy mondjon kivitelezési időintervallumot, határidőt. Fontos, hogy a mi hallgatóink hogy jutnak be a tízesen. Úgyhogy ha van bármi konkrétum, azonnal mondjuk, de állítólag ott már elindult egy-két dolog. Már ami az építkezést illeti, felperzselték a tüzéptelepet. Úgyhogy már ez is jó jel, ha csak nem egy konkurencia vagy egy ellenségeskedés vezetett a tüzéptelep megsemmisítéséhez, hanem mondjuk a kivitelező, akkor az már mindenféleképpen jó hír. Na, igen, biológia tankönyv. Ugye azt mondtad, hogy szeretnél róla beszélni. Te vagy a mi tankönyv felelősünk, vagy tankönyv figyelőnk. Én már nagyon készülök előre, bár ez most megint Jánost veszélyezteti jobban, illetve hát Virágot. Hatodikos a Virág most? Tehát van még 2 éve, hogy ezzel találkozon. A 8. osztályos biológia... Vagy 5. várjál, mindegy, már megkérdezem. Már olyan régen nem láttam. Az, ami ezt akkor elmondja. A 8. biológiai tankönyvbe be kellett emelni, ez ugye hivatalos rendelet, egy új modult, ez az egészségtan modul, amivel ugye arra neveljük a fiatalokat, hogy hogyan kell egészségesen élni. Na hát van a 14 éves lányokat érintő kérdéskör, ami úgy kezdődik, hogy a szőrös kar az kínos. Tehát ezzel indítanak. Aha, megtanítják őket arra, hogy a hosszú szemöldök az nem szép. Már tanítják a 8. lányokat a helyes szempilla spirálozásra, valamint a ránctalanító masszázsról is felvilágosítást kapnak a 8. biológia könyvbe. Valóban előre szövegünk kell... nincsen? Nincs kinyomtatva, vagy nem tudunk beleolvasni, hogy mit ír magáról a szőrről, hogy mit gondol erről, hogy mit mond? De az ellen az érdekes, hogy állítják be a dolgot. Cikinek, hogyha egy lány borotválkozik, cikinek nem, a szőrt. A szőrt cikinek. A szőrt állítják be cikinek. Igen, tehát nem az, nem az a probléma ezzel, ha van vele probléma, de majd meg eldöntjük közösen ezt a dolgot, hogy kell, oda kell figyelni a szépségre, ez való igaz. Nekem az a problémám ezzel, hogy például az én 6 éves lányom Panna lábán már most csak bozótvágó késsel tudsz túljutni, hogyha így el szeretné siklani mellette, tehát egy erős szőrösödés van a kisasszonyon. Aha. Ami 14 éves korára valószínűleg majd megjelenik az alkaron is. Na most, ha ezt elkezded gyantázni egy 12-14 éves lányon, vagy borotválni, ami még rosszabb. De várjál, igen, már ugrottál 3 lépést. Tehát eleve az a legfontosabb, hogy biológiai tankönyvben nézzük meg lépésekben, mert aztán, hogyha elkezdünk hirtelen szörtelenteni a könyv hatására, még szörösebbek leszünk, ez is majd egy utolsóngé a dolognak. De tényleg benne van egy tankönyvben, a biológiai tankönyvben, hogy szörtelenítsetek lányok. Tehát idáig jutottunk, hogy ez a legfontosabb, amit a lányok megtanulhatnak ezen órán, hogy a kis pelyheket tüntessék el. Azért ez megdöbbentő. Ki írja ezeket a tankönyveket? Hát tudom neveket. Nagyon frusztrált, nagyon szőrös. egy nagyon szőrös, bajszos nő, akit gyerekkorában terrorizáltak? Hát mi így felnőttünk úgy, hogy erről nem írtak tankönyvek. Most megkaptam közben a szöveget, és azt látom, hogy magát a szőrt egyébként szépséghibának állítja be. Tehát ebben ez a megdöbbentő. Azt írja, hogy hasonló, de látványosabb szépséghiba a lányoknál az arcon, az alkaron és a lábszáron megjelenő erőteljesebb szőrnövekedés. Na, igen. Mit mondtok erre? Hát, érdekes dolog, mert azért van egy másik vetülete is ennek, tehát hogy most azért mi próbáljuk meg, vagy nem próbáljuk meg, de egy picit ugye, hogy kritizálnák ezt a dolgot. Valljuk őszintén, a gyerekek, főleg a kislányok már nagyon fiatal korban, és itt 8-osokról beszélünk azért, de nagyon fiatal korban elkezdik már nézni, hogy anyu mit csinál bent a fürdőszobában, anyu mit csinál a tükör előtt. Megpróbálják utánozni. Felveszik a cipőjüket, a ruháikat, kifestik magukat, kirúzsozzák a szájukat, kihúzzák a szemüket, stb. Tehát azért van otthon előttük egy olyan minta, és ebbe beletartozik szerintem a szörtelenítés is, amit már a gyerekek már úgy elkezdenek próbálgatni otthon is. Igen. És ez valahol természetes. Arról is tudunk azért, hogy ezek a 8. lányok nemileg, biológiailag már nagyon érettek. Tehát már gyakorlatilag már lehet mondani, hogy kis felnőttek, igen, hogyha úgy tetszik. Tehát, hogy ez valahol természetes dolog. Én ebben nem látok különösebb. De nem az a lényeg, hogy természetes, hanem hogy miért van ez a tankönyvben? Tehát az is természetes, hogy 6 évesen már egyedül törlöd ki a fenekedet, megtanulsz egyedül fölöltözni, még sincs tankönyvben. 6 évesen.
Hát nem. Vagy 8 évesen mondjuk. Jó, hát 13. Jó, kinek mikor jött össze. Tehát tényleg ez a legfontosabb egyébként, hogy szépséghibának állítsuk be a szőrt, és elmondjuk kislányoknak egyébként, hogy gyantázással, epilálással meg lehet szüntetni. Fura, nem ördögtől való, én nem azt mondom, csak valahogy nem tudom. A baj? Bocsánat, igen? A baj az nem ott van, hogy elmondod, hogy ha kiszőkíted, akkor nem látszik, és lehet epilálni, lehet gyantázni, lehet bármit csinálni. A baj az ott kezdődik, hogy azt mondod egy 14 éves lánynak, hogy te nem vagy jó, te nem vagy tökéletes, neked szépséghibád van, mert szőrös a karod. Érted? Hogy képzeld már ezt, úgy engedett ki az életbe ezt a lányt, hogy hát életem okos is vagy, de az a szőr a kezeden, hát az apám, az megbocsájthatatlan, vagy anyám. Tudod, nekem ezzel ez a problémám, az tök jó, hogy adunk tanácsot, vagy adjanak tanácsot a tankönyvek, meg belefér ez a dolog, ha anya véletlenül ezeket nem tudná, bár nyilván tudja. Az a probléma, hogy azt írják, hogy kínos szépséghiba. És így ránézel a karodra, és azt mondod, hogy úristen, akkor én nem vagyok szép, mert szőrös a karom, dehogy nem életem, ugyanolyan szép vagy attól, majd csinálunk vele valamit. Nem kicsi bogjám, dehogy. Tényleg az a legfontosabb, egy 14 éves lánynak, igen, hogy egyrészt ne használjon nyílt lángot, mert hogy meggyúrod a karján a szőrt, ez mondjuk elég fontos. De hogy a kamasz lányoknak tényleg az kell, hogy az arcmasszázs az milyen jó, és egyébként a kezdjél kozmetikushoz járni, és masszíroztad az arcodat, kicsit botoxoljál, akarsz, egyébként meg tök jó a kifestett szempilládat, tehát hogy azt én értem, hogy a lányok nézik, nyilván nézik, de hogy egy tankönyvben a ránctalanító arcmasszázsról kell egyébként 14 éves lányoknak tanulni, tehát azért ezt nem mondjuk, hogy ez normális, mert azért ez nem normális. Hát igen, nem szóval tudom, azért persze a lányok figyelik otthon, hogy mit csinálnak a szülők, de hogy ne olvasson arról, mint a ránctalanító arcmasszázsra kell járni, vagy kezelésre, hát nem tudom. Igen, arról, szóval arról sajnos a cikk nem szól, hogy ez melyik, a tananyag melyik részébe passzolt bele az emberi testről szólóba. Én hát sehova nem fér bele szerintem, igazából tök mindegy. És nem? Mit csinálnak ilyenkor a fiúk? Átveszik ugyanezeket a mintákat? Hát olvasgatnak a fitybaszűkületről, gondolom. Nem, a trimmelésről. Igen, a trimmelésről olvasgatnak közben. Tehát, hogy azért ez megdöbbentő. Következő rovat a fazon. Tehát, hogy egy látom most. Egy sor sincs a könyvben arról, hogy a természetes szépség igenis kell, hogy szerepet kapjon az ember életében. És nyilván javítani lehet rajta egy csomó minden, de hogy ameddig tudod, azért őrizd meg azt, hogy a bőröd olyan, amilyen, próbálj rá figyelni, de ne egyből az legyen, hogy ránctalanító masszázs, és amit a Balázs mondott, hogy aztán meg menjünk közösen botoxoltatni, hogy még simább legyen az arcunk. Tehát nem árt 14 évesen. Egyébként is ez jön mindenhonnan a világból, legalább a tankönyv ne írja ezt, szerintem. Igen, nekem nincsenek illúzióim, tehát szerintem egy 14 éves lány az már túl van azon egyébként, hogy most mamit figyeli a füriben. Tehát egy 14 éves lány legtöbbször már szinte sajnos kész szexuális életet él, vagy legalábbis már tett első lépéseket arra, hogy ez a dolog elinduljon. Tehát ők ezen már nyilván túl vannak, hogy tényleg sminkelik magukat, akár kozmetikushoz járnak. Csak fura ez az irány, nem? Ami most így a tankönyvekben egyszer csak így felbukkan, hogy ciki vagy, ha szőrös vagy, szőrtelenítsél, járjál a masszázsra, egyébként meg van kedved kicsit botoxolj. Mert hogy egyébként az is divat. És irány a műcici karácsonyra. Igen, és utána mit tudom, majd még tanulnak a szilikonbetétekről és a francia és az amerikai gyártmányokról, hogyha már betetetsz, akkor melyiket tetesd inkább, és hány év garanciát vállal rá a gyártó. Tehát ez nem egy természetes dolog. Nem, mert egy ilyen testképzavarhoz vezet. Tehát, hogy ténylegesen elültet egy olyan fóbiát esetleg a lányokban, ezekben a fiatal kislányokban, vagy fiatal felnőttekben, nem tudom, hogy pontosan hogy fogalmaznak, mert tényleg már ők azért nagyon érettek, amivel aztán később problémák lehetnek. És akkor tényleg lehet, hogy ez a picit, én túlzásnak érzem ezt a botox meg szilikonbetét vonalat. Ja, nyilván túltoltuk. Nincs, persze, ez nincs benne. De lehet, hogy ebbe az irányba állítja be őket. Mert tényleg, szóval azt nem értem, hogy valójában, tehát az egész felvetés szerintem nagyon rossz, mert hogy egyrészt sokkal, nem is tudom, szóval, hogy túl vannak már ezen 14 évesen. Nincs helye egy ilyennek, szerintem ezt a csajok tudják. Tehát a szőr ma már ciki, régen nem volt ciki, emlékszem az első szexuális élményekre, és szörnyű dolgokat lát. De tényleg, tehát hogy... gyerekek, hogy az szörnyű volt. Tehát ez csoda, hogy nincs bennem valamiféle olyan gát, hogy esetleg szüzességi fogadalmat tettem, vagy azt mondtam, hogy nem akarok női testet látni. Tehát amit én átéltem 16 évesen, az
Komolyan. Tehát most, amikor számba indulok el, akkor leég a ház, ahol az első dolog megtörtént. Brutális. Tehát most, amikor elmész egy bokros terület mellett, még ma is összehettensz egy kicsit. Meglátok egy nem tudom, tényleg egy csau-csau kutyát, és felüvöltök, hogy Isten. Jézusom, én ugyanezt láttam 16 éves. Tehát az, örülök, hogy ezt már a mai tínédzsereknek nem kell átélni, mert az sajnos hozzátartozott a természetes fejlődéshez. Te vagy az? Van ott valaki? Nézd, már ugat. Igen. Szóval döbbenet volt tényleg, amikor először láttam, csontot adtam neki. Mert tehát dermesztő volt. De miért nem arról írnak a 8. tankönyvekben, vagy kérdezem én egyébként, hogy írnak-e, hogy mi van akkor, ha nem használsz gumit? Hogy eshetsz teherbe? Mi van, ha nem védekeztek? Milyen betegségeket kaphatsz el? Mi van akkor, ha te terhes leszel úgy, hogy arról a szüleid nem tudnak? Mit kell csinálnod, ha terhes leszel, milyen szörnyű lelki dolgokon mész keresztül? Tehát tényleg nem itt tartanak már a 14 évesek, hogy a szörciki, vagy nem tudják, hogy az, borotválják, nem borotválják. Még csak azt se gondolom, hogy emiatt mondjuk önképzavarosak lesznek. De miért nincs kimondva a lényeg? Hogyha szexuális életet kezdesz élni, hogyha nem arról kell, hogy szóljon a szexuális élet, hogy minél hamarabb elveszted a szüzességet, hogy milyen jó lenne, ha az lenne a trend, hogy minél tovább szűz vagy, és az a ciki, ha te korán elveszted. Tehát ez egy ilyen álszent agymosás, ami zajlik jelen pillanatban, mert nem ezt kellene már nekik megtanítani. Hanem ha a szülő nem veszi a fáradtságot, akkor igenis kőkeményen szembesíteni őket azzal, hogy ez történik, nem? Csokolóznak, szexuális életet élnek, randiznak, Facebookon ismerkednek, sminkelik magukat, úgy néznek ki manapság a 14 évesek, mint a mi korunkban mondjuk a 22 évesek. Nem? Nem de, így van? Bizony. Miért nem ezt tanítják nekik? Miért nem ezt írják le teljesen egyértelműen mindenféle ilyen álságoskodás meg szemérem nélkül, hogy mi történik. Hát, ha elolvassa egyszer, vagy átveszik, akkor azt mondja, hogy nem akarom még elveszteni. Vagy leírják nekik, hogy figyelj, 14 évesen ciki, ha elveszted. Maradj szűz minél tovább, és ne adod a magad az első fiúnak, hanem mondjuk szerelemből tedd meg. Ehhez képest az epillálás, meg a ráncszorító arckezelés, meg a pattanásos bőrtérre a legfontosabb a 14 éveseknek? Nem van, így valószínűleg ugye a nem kívánt terhességről, a szexualitásról azért tanulnak a 8-osok, de az biztos, hogy nincs benne, amit te most elmondtál, hogy a szüzességedre vigyázz, hogy próbáld meg minél később elveszteni, mert a szexuális kaland az nem kívánt dolgokhoz vezethet, így biztos, hogy nincs benne. Tehát magával a szexel foglalkoznak már a 8. tankönyvek, bár nem olvastam végig, elejétől a végig ezt a biológia könyvet, de erről azért van benne szó. De az a fajta felvilágosítás az nincs, és egyébként az picit mondjuk a szülő feladata is szerintem. Nem? Ezt hogy elmondani, hogy az értéket nem átadni, picit. Ugye, az a szülő feladata, hogy nem érdemes én 14 évesen szexelni. Hát figyelj, nem tudom, szóval, hogy szerintem a csoportdinamika jobban működik, mert hogy a szülő sokszor ugye szemérmes a gyerekkel kapcsolatban, én legalábbis nem emlékszem arra, hogy bejött anyám, az ölébe ültetett, vagy mint a megfogta a combomat, és azt mondta, hogy figyelj, Balázs, ha most Krisztikével ezt megteszitek, akkor jön a sok kis Balázs, és nem, de neki nem volt ilyen. És tudtuk. Belőled egy is bőven elég volt. És most akarod gyaludni. Szóval én legalábbis nem emlékszem ilyenre. De például arra gondolok, hogy nekünk volt egy osztályfőnökünk, aki ezt én nagyon nyíltan kezelte, és azáltal, hogy én láttam rajta, hogy nem kell zavarban lennem, ezáltal elindult egy olyan csoportdinamika az osztályban. Már nyíltan kezelés alatt mit értesz? Ő volt az, aki oda ment mellett, megfogta a szomszédat, és azt mondta. És lenyomta a fejemet. Nem, bejött és nekünk elmondta, hogy ez hogy zajlik, és egy csomó mindenről beszélgettünk, és elmesélhetett, hogy te hogy vesztetted el, elvesztetted-e már, hogy akarod elveszteni, a lányok elmondták, ha valaki azt mondta, hogy én nem akarom szerelemből odaadni, jön egy helyes pasi, megteszem, akkor lebeszéltük arról, és volt mindig egy osztályfőnök kora, ahol elkezdtünk erről beszélgetni, és az elején mindenki kuncogott meg, röhögött, de 4-5 foglalkozás után az egész nagyon jó lett. Ez szimpatikus. És elindult. Ő is elmesélte? Mesél történeteket, igen. Mesél történeteket, hogy mit csináltak a magyar tanárral. Dehogy is. Ja, igen. Amikor emlékszem, amikor Horthy Miklós belovagolt a darutollasok élén Budapestre. Érted? Tehát, hogy én nem tudom, érdemes lenne megnézni, vagy írjanak olyan szülők, akiknek 8-os a gyereke, hogy van-e ilyen, hogy valódi dolgokról tanulnak, és szexuálpedagógia van-e mondjuk a magyar tankönyvekben, 8-os tankönyvekben, 7-es tankönyvekben, ahol szembenézve a tényekkel arra alapoznak, hogy ne dugjuk homokba a fejünket, igenis a fiatalok már szexuális életet élnek, nem? Hagyjuk ezt a hülye arcmasszást, meg szőrös karciki, és mondjuk el, hogy mi történik akkor, ha te így vagy úgy, lefekszel valakivel, szeretkezel, hogy védekeztek, nemi úton terjedő betegségek, stb. Ilyen van, én ezt nem tudom, kérdezem. Te láttál ilyet, vagy hallottál ilyet?
Biztos van, vagy hát jó lenne, ha lenne. Van, csak Janinak is újdonság volt a hetedikes biológia könyvtől, az ezer része. Tehát nem ez a nyomorult előadás, tudod, hogy bejön az offő, kicsit szemlesütött szemmel, elmondja, fog egy banánt, ráhúz egy gumit, mindenki röhög, és akkor 10 perc alatt az egész le van tudva, hanem valójában tananyagként oldva a gátlásokat, amik egyébként szerintem egyre jobban nincsenek a tinédzserekben, átbeszélik ezt az egész fejezetet. Heti egyszer, mondjuk 5 alkalommal. Egy mondatra csak hat fordítsalak már meg téged. Te vagy az osztályfőnök, vagy te vagy a biológia tanár, és ezt az óvszerrel való védekezés témakörét szeretnéd megmutatni a diákoknak. Mit viszel be az óvszeren kívül? A banánt, B, nem tudom, egy műpéniszt, C, mit? Igen, minél nyíltabban csinálod, szerintem minél jobban egyébként, igen, mered ezt vállalni, lehet, hogy az első rá röhögnek, de igen, figyelj, ha 3 gyereket megóvsz attól, hogy egyébként 16 évesen terhes legyen, akkor beviszek egy óvszert, és elmondom nekik, gyerekek, ez van, fogd meg, találkozzál vele, jó, ha tudod, hogy milyen következményei vannak, tanuld meg, és aztán nyilván az egészből kialakul valami, ha a tanár jó, az elején valószínű röhögés, de szerintem ne dugjuk homokba a fejünket, hát a szülő otthon ezt nem teszi meg. Vagy máshogy teszi meg, vagy ritkán teszik meg, valahogy ez a nemi érés, ez egyszerűen kialakul. Látod, hallod, olvasod, randizol. Nekünk se fogták a kezünket, nektek, nem tudom, hogy fogták-e, de hogy ezt így magadtól mész végig az úton. Csak most már sokkal lazább az erkölcs, máskor ismerkednek, mindenki mindenkivel csókolózik, szexel, hát sajnos ez az irány, nem? 16-17 évesen már nem szűzek. Mi még? Hát 20 évesen, ha még szűz volt, tehát semmi baj, nem volt semmi baj, nem? Hát mikor? 28, 29, 30 De az olyan volt. 30. születésnapodra, hogy elvesztetted. Hát persze, emlékszem, behozták a tortát a 34 darab gyertyával, aztán kicsomagolhattam a maci alsóból az ajándékomat. Szerintem ezt így kellene csinálni. Ez nagyon hogy fontos lenne. Aztán persze lehet, hogy van, vagy vannak osztályfőnökök, majd úgy is írnak a hallgatók, akik már átestek ezen, felnőtt fejjel nyilván, gyerekkorukban, ha volt ilyen, vagy mostani szülők, akik láttak ilyet. De nekünk se lesz szerintem, mi te leülteted majd a Somát, hogy nézd, Soma, az van, azt fogjuk, hogy apa, már bőven el leszünk is, nem? Na hát ezért tehát én már elkezdtem most 4 éves korában, már mindent tud, ennyi. Soma, vigyázzál a védekezés. Vigyázzál, fiam. Apa, mi az az obszert? De nem, mint ha majd leülteted a virágot, és azt mondod neki, hogy figyelj, virág, tudod, a bibe meg a porzó, és akkor jaj, és akkor röhögtök. Nem, ez nyilván nem történik meg, nem? Nem, semmiképpen. Meg hát mindenfelől már azért szed össze információkat, és azért mi is szoktunk. Mi azt szoktuk csinálni, amikor például mondjuk együtt nézünk a tévében különböző tévéműsorokat, meg adott esetben ilyen tudományos felvilágosító jellegű műsorokat, akár természetfilmeket, akár mindig egy-egy ilyen kis apró információ becsusszan, amit a gyerek nem ért. És mi azt abban a pillanatban meg is magyarázzuk neki. Tehát, hogy mindenféle ilyen szemérmesség, meg álszemérmesség nélkül. Afa, ki az a csoki ájsz? Hát gondolom nem. Miért a pár? Kislányú, jó a kérdés, elmondanám, ki az a csoki ájsz egyébként. Aki, a bácsi, aki most nem látszik, nem így, érted? De nem is úgy, hogy apa, miért mászik az egyik oroszlán a másiknak a hátára? Na, elmondom. Képzeld el, hogy vannak a darazsak meg a méhecskék. 5 lábú zsiráf. Igen. Nem tudom, hogy ez hogy zajlik. Hát, minden ilyen felvetődő kérdésre szerintem rögtön válaszolni kell, és kendőzetlen őszintességgel. De tényleg. És nem elröhögni, az nagyon fontos egyébként. Tehát, hogy semmi rihiröhés, semmi komolytalankodás, stb., mert akkor ő is komolytalanul fog állni a témához. Hát persze, nyilván nem lehet elröhögni. Ugye, hogy azért érdekes, nem, szerintem se jön el az a pillanat, amikor látod rajta, hogy érett lesz. Ez egy folyamat. Ez hetekig, hónapokig, évekig zajlik, amíg ő találkozik a szexualitással. Nem kezd föl egyszer úgy, hogy ránézel a saját lányodra. Ma reggel érett, leülök mellé, a kakó mellé, azt elmondom neki, hogy a Józsival összejön, és olyan dolgokat csinál az autós moziba, akkor nagyon nagy bajt csinálok itt. Ez nem történik meg. Nem. Ez nincs. Nem, de maga a szexualitás, meg a nemiség, meg ezek a dolgok, ezek már most érdeklik őket. Ő is szokott feltenni. Most legutóbb azt kérdezte például, hogy nézhet-e majd ki ő úgy, mint egy egykori playmate. És akkor így mi mondtam neki, persze, hát 40 fölött majd te is. Csak majd csak addig. 36 fölött mondtad. Igen. Tehát, hogy nem, egyszerűen tényleg nem így tartanak. Tehát koravének.
koravének a csajok, és reagálni kell ebben az oktatásban is, tehát az például egy jó ötlet lehet, hogy az ofi azt mondja, hogy oké, na gyerekek, akkor fiúk lemennek focizni, hello, menjetek, és tart két osztályfőnök körre csak a csajoknak. Igen. És elmondja... Mondom, hello! Hát nem így. Na, gyerünk, lehet, itt a labda pattogjon, halljam! És a csajokkal dumál egyet erről, teljesen őszintén nyíltan, majd azt mondja, hogy 2-3 óra csak a fiúknak, és ott megtanít. És hidd el, hogy azért ez, ha jó a kapcsolat, akkor rögzül, és míg a szülővel egy ilyen, jaj, apa, jó, tudom, tök ciki, addig a tanárral egy teljesen más hangvételű beszélgetés lehet, úgyhogy... Igen. Csajok, gyerünk tollasozni! Mondom, tollasozni mindenki! Fiúk maradna! Igen, Béla maradsz, vedd le a fejedről azt az offszert, megmondtam, hogy nem Luki, ne adsz, ne odaul! Hülye vagy, Béla! Józsi, légy szíves, lyukasz ki, hogy el tudjuk kezdeni a tanítást, jó? Na mindegy, írjanak nekünk szülők. Egyrészt, hogy ez az ő gyermekkorukban hogy zajlott. Volt-e ilyen? Kettő, nyilván, hogy mit szólnak a biológiai tankönyvhöz. Három, hogy mostanában van-e ilyen, például 8-ban, ők mit tudnak a saját gyerekükről? Hogy mondott már ilyet az osztályfőnök, volt felvilágosítás, otthon kellett elmondani, hány éves a gyerek és mit hoz. Illetve tényleg, ha valaki bele tudna pillantani a tankönyvbe, hogy most jelen pillanatban a magyar oktatási rendszer mit gondol erről, és mennyire tartja fontosnak, az is jó lenne nekünk, hogy van-e. A korrektség kedvéért csak el kell mondani, igen? Hogy ez ugye az olvasmányos rész, tehát ez a nem a kötelező. Ez ajánlott, így van, ez nem a kötelezően tanítandó anyag. Csak azért, ne, hogy meg legyünk dobálva kővel. Nem, ez, igen, ez nem kötelező. Na jól van. Nehogy meglegyünk dobálva a gyantával. Igen. És eldobható borotvával. A hírek alatt elmegyek egy ilyen frissítő masszázsra, most, hogy elolvassam a tankönyvet. 8:30, pontosan 4 perccel SMS számunk 06. 70! 70! 645 00 00 00. Jövünk a hírek után. A Morning Show dél-afrikai kalandja. És most induljon egy újabb óra a Klassz FM-en. A távolság nem akadály. Morning Show élőben Dél-Afrikából. 3:49 lesz, pontosan 2 perc múlva. Szép reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak, itt vagyunk, arról beszélgetünk, hogy a 8-os biológiai tankönyvben, vagy hát pontosabban ajánló olvasmányként, ugye ott van, hogy hát mit csináljanak a lányok, és szörtelenítsenek. És arról beszélgetünk, hogy egyrészt jó-e, hogy ilyenek vannak a 8-os biológia tankönyvben, illetve hogy nem kellene másra helyezni a hangsúlyt. És arra kértük hallgatóinkat, hogy írjanak olyan szülők, akik látják a biológiai tankönyveket, hogy van-e ennél fontosabb dolog, mint hogy hogyan tudod a pattanásos bőrt kezelni, és hogy szépséghiba az, ha mondjuk szőrös a karod. Nyilván zavarja a tinédzsereket, de hát ennél talán vannak fontosabb dolgok is, amik mondjuk bekerülhetnek egy-egy tankönyve, hogy ez benne van-e például. Ráadásul ugye önképzavarhoz is vezetett ez a fajta hozzáállás. Így van. Itt van Andi, aki... Hello, aki felvilágosította már a fiát, mert hogy kértünk szülőket, hogy írjanak nekünk, vagy telefonáljanak, akik túl vannak már ezen. Hello, Andi, nálatok mi történt? Nálunk az történt, hogy a gyereknek elromlott a számítógépe, és kölcsönadtam neki a laptopomat, hogy játszon rajta. Uh-huh. Na most, amikor visszakaptam, és az előzményeket megnéztem, akkor kiderült, hogy a gyerek kőkemény pornó oldalakat nézeget. 13, hány éves a gyerek? Az nagyon fontos. 13-14. Uh-huh. Volt akkor, 13-14. Azóta már felnőtt. És na, hát úgy éreztem, hogy ezen, ez nem egy normális dolog, hogy azt gondolja a gyerek, hogy ez egy normál, tehát hogy egy egészséges párkapcsolatban azért ez nem így zajlik. És hát oda mentem hozzá, és mondtam neki, hogy te fiam, nem törölted ki az előzményeket, és beszéljük meg, hogy ez nem jó így, és hogyha te mondjuk szerelmes leszel egy hozzád élő kislányba, akkor ez nem ezt fogjátok csinálni. Tehát, hogy ezek durva dolgok, ezeket beteg emberek nézegetik, nem te, tehát nem a te kis ártatlan kamasz fejednek való, és amikor megfogod a kislány kezét, és megcsókolod, és meg... Tehát, hogy ilyen szépen nyugodtan részletesen elmeséltem uh-huh. neki, uh-huh. hogy ez egészséges, normális párkapcsolatban nem ez zajlik. És hogy reagált? Vagy mit mondott? Mennyire volt zavarban? Vagy belement a beszélgetésbe, vagy próbált terelni? Belement a beszélgetésbe, és miután én ezt elég részletesen megbeszéltem azt, hogy én ott, meg ő ott mit látott, mert hát szerintem nem is nagyon érti azt, hogy ő mit lát. Valljuk be őszintén. Tehát azért szerintem érteni érti, hogy mit lát.
Ah, 14-15 éves, szerintem egy kamaszfiú érti, hogy mit lát, nem? Hát, bocsátának, hogy flexelnek nem. Közben. Igen. Tehát egy hátpornó azért az egy kemény dolog. Igen, meg azt fogja gondolni, tehát az az igazság, amit te elmondtad, hogy ez a szex, ez a szexualitás. Igen. És hát igen. Ez is az, de ez azért túlmutat néhány esetben egy nő meg egy férfi kapcsolatán. Aztán elmeséltem neki azt, hogy aki túl sok ilyesmit néz, egy idő után már nem talál örömet a normális párkapcsolatában. Elmagányosul, és a végén rájön arra, hogy hát nem így kellett volna, és nem ez a megfelelő. Aha, zárfolnálok azért. Nem lesz azért annyira magányos. Szóval azért hát, sok férfi fogyaszt, de nyilván felnőtt férfi. Nyilván egy korai bontakozó szexualitása nincs jó, mert tárgyasítja magát a nőt, meg a szexualitás így persze, tehát ne pornon szocializálódjanak, mert nem fogják érteni, hogy mi az az előjáték, meg úgy hogy kell van. Egy nőt valójában kényeztetni, meg hogy nem tárgy, hanem hogy tehát vannak érzései. Nyilván a kemény pornó azért nem elsősorban erről szól. Felnőttként majd eldöntető, hogy érdekli, nem érdekli, él ezzel, nem él ezzel, de az első néhány lépést nem ott kell megtenni. Nem ebből biztos. Az irányból kell elindulni, tehát ez tényleg. Nálatok a suliban volt, mondta a fiat, hogy volt, bejött az ófő, mondott valamit, tankönyvben találtál le. Igen, kettő választották őket, és de na. Hát ez nem egy szerencsés dolog, tehát én azt gondolom, hogy ezt mindenféleképpen otthon egy szülővel kell megbeszélni. Még akkor is, hogy hát, zavarba jön mind a kettő esetleg, bár én elég laza vagyok. Nem tudom. Ismert vegyen meg az ablakot, ószerrel, tehát kiraktam egy doboz ószert, aztán vegye, vigye, nézze, próbálgassa, fújja föl, mit tudom én. És mi lett a sorsa az ószernek? Elvitte hát eltűnt a poltról, persze. Beült vele a fürdőkádba, és vizetőt. Mindegy, ne akkor találjam meg először, amikor szüksége van rá. Tehát, há, hogy nem, persze, ez fontos. Köszi, hogy elmondta, ciao, köszönjük szépen. Sziasztok, hello. Hello. Na, kértük, hogy tanárok is jelentkezzenek, hogy ez hogy zajlik, és hogy mi van a tankönyvekben. Itt van Gitta, aki felső tagozatos tanár. Hello, Gitta, jó reggelt. Sziasztok, jó reggelt. Hello, jól mondom, hogy te osztályfőnök vagy, ugye? Így van, osztályfőnök vagyok. Most jelen pillanatban 5. osztályban, de az előző osztályomat ugye most júniusban ballagtattam el. Hát nem volt egy egyszerű társaság, de én ezt itt hallottam az előbb egy szülőt, aki mondta, hogy nem tartja szerencsésnek a kettéválasztást. Én meg azt mondom, hogy abszolút szerencsés, legalábbis megelőző tevékenységnek az nagyon jó, hogy külön a lányokkal és külön a fiúkkal erről elbeszélgetni, és nyilván utána egy osztályfőnök óra keretében együtt is, mert ha már elég érettek ahhoz, én legalábbis azt gondolom, főleg, hogyha mondjuk egy olyan társaságról van szó, ahol azért vannak túlkorosak, akkor legyenek ahhoz is elég érettek, hogy az egymás problémáival ütközzenek, találkozzanak. Figyelj, azt arról tudsz valamit, hogy mi azt tudjuk, nyilván ne dugjuk homokba a fejünket, hogy kora érettek, koravének, 14-15 évesen szexuális életük van, és már kimondtuk. Tehát aki mást gondol, az szerintem naív, vagy hisz a saját gyermekében, vannak kivételek, de ez így működik. Miket kérdeznek, vagy mennyire vannak azzal tisztában 13-14 éves, hogy mi történik, ha nem védekeznek? Mi van a szexuális úton terjedő betegségekkel? Abszolút hogy lesz gyerek? Tehát semennyire, ugye? Vagy nem, a nagy részük egyáltalán nincs ezzel tisztában. Tehát olyan szinten csak a médiából szocializálódnak meg, gondolnak ezekre, hogy ők tulajdonképpen ezeket a romantikusan lefestett, egymásba borulunk dolgot látják, és a következményeivel abszolút nincsenek tisztában. Tehát döbbenet ám egyébként, hogy mennyire felszínesek. Szerinted és kinek kellene ezt megtanítani? Bocsánat, a szülőnek kellene kezdeni, vagy nektek pedagógusoknak? Szerintem közös kooperációnak az eredménye kellene, hogy legyen. Nincs ilyen, hogy csak a szülő vagy csak a tanár feladata. Szerintem is, ez abszolút igazad van. Szerintem ezt így együtt. És bármilyen furcsa, azért a legtöbb információt egymástól szerzik, és ez a legrosszabb. Te, mint osztályfőnök, kezdeményeztél korábban esetleg mondjuk a szülőkkel egy olyan közös beszélgetést, aminek ez volt a témája, hogy egymás munkáját segítve? Igen. Ahogy bejött ugye ez a Facebook mánia,
nem tudom, hogy ezt lehet-e így kimondanom. Tulajdonképpen ez így elhatalmasodott az én osztályomon, és onnantól kezdve azért muszáj volt a szülőértekezleteken minden ilyen dolgot megbeszélni velük. Nagyon együttműködőek voltak, egyetértettek, nagyon sokan így, én azt gondolom, hogy ellenségek. Nagyon sok szülő azt gondolja, hogy ha homokba dugom a fejem, nem beszélek róla, akkor nincs probléma, és amikor szembesül vele, akkor meg döbbenetként áll szembe, hogy akkor mi történt? Mit rontottam el? És egyszerűen azt, hogy tulajdonképpen nem beszélget a gyerekkel, vagy tereli ezt a témát, vagy hárítja, mert kellemetlen, mert nem tudom igazából, hogy miért. Nekem is van egy 5. osztályos kislányom. Én azt hiszem, hogy azért, ahogy azt hiszem, hogy Jani mondta, hogy óvatosan minden egyes olyan pillanatban, amikor éppen olyan helyzet vagy olyan szituáció adódik, el kell mondani. És nem így leültetni, hogy akkor méhecske és porzó, hanem folyamatosan. Ez egy hosszú folyamatnak az eredménye, ami én azt gondolom, hogyha ez tényleg tartósan működik egy szülő-gyerek kapcsolatban, illetve egy tanár-diák viszonyban, akkor ez csak pozitív eredményre vezethet. Igen. Én is így gondolom. Ezért érdekes, hogy ez van benne a biológiai tankönyvekben. Ha már, te tanár vagy, te találkoztál olyan biosz tankönyvvel, ahol erről nyíltan beszélnek? Mert tök jó, hogy benne van, nem, hogy most sminkelsz, meg szőrös a karod. Magyar szakos vagyok, úgyhogy abszolút nem találkoztam biológia tankönyvvel, tehát még helyettesítés kapcsán sem tűnt ez így föl. Illetve hát most ugye biztos tudjátok, hogy nagyon sok változás történt a tankönyvek terén, tehát igazából még én nem találkoztam az újabb fajtákkal. Igen, mert ez lenne az érdekes, hogy tényleg az a fontos, hogy ránctalanító arckezelésre menjen a 14 éves gyerek, meg szörtént csak akarját, vagy van-e valódi szexuál pedagógia, ahol tényleg ilyen dolgokat mondanak ki, vagy mondatnak ki velük, vagy tanítanak meg nekik. Én még valójában ennek lenne értelme. Tartok, és mi ezt bevettük, és nagyon sokáig csináltuk, és a mai napig is működik az iskolánk, hogy a védőnőt elhívni. Úgy is jön különböző alkalmak kapcsán megbeszélni vele, és akkor a védőnő is mondja el ezeket a dolgokat, hogy ne csak a tanártól, mert sokszor a tanár lehet, hogy nem annyira hiteles, mert persze megint fentről beszél és mondja az okosat, de lehet, hogy egy ez védőnő... Sok helyen van, írják nekünk, hogy ez sok helyen lehet, van. Lehet, hogy hitelesebb előttük. Igen. Gita, köszi, hogy elmondtad, minden... ciao. Köszönöm, sziasztok. Bocsánat, csak mennünk kell. Jó volt, köszönjük szépen. Sziasztok. Köszi, ciao, hello, köszi. Hello. Szia. Na gyorsan még egy-két SMS, mert írnak a hallgatóink. Azt mondja, hogy én egyszer elfelejtettem kitörölni az előzményeket. Faterom szólt, hogy legalább a kedvencek közé rakjam be. Jó fej az öreg. Ő is megtalálja. Vagy csináljak neki egy külön könyvtárat, mert ez így nem jó. Nézzen csak pornót, írja Robika, legalább el tudja dönteni, mi lesz, úszómester, pizzás fiú vagy kertész. Robika, nagyon bölcs, köszönjük el szépen. Kislányom 8 éves, nagyon szép és nagyon szőrös, napi probléma, mert zavarja, sőt az iskolában már csúfolták emiatt, átbeszéltük többször is, és abban maradtunk, hogy pár év múlva segítünk rajta, de bántja, és így engem is bánt, az ilyen tankönyvek nem segítenek a probléma megoldásában, annál inkább elveszik a gyerek önbizalmát. Valóban vannak ennél sokkal fontosabb dolgok, de véleményem szerint megoldandó a probléma, Judit küldte nekünk. Lányom 8-os, tavaly volt felvilágosító órájuk, megmutatta nekik a védőnő uborkán, hogy kell helyesen alkalmazni az óvszert, majd hozzátette, hogy a lányok is gyakorolják sokat. Puszi Anita. Ez tök jó. Tehát ez szerintem az így ez jött jó. A világos semmi már nem látok nagy különbséget az uborka és a banán között. Hát most az volt akciós zöldsége. Olcsó ja, volt, ja. Meg cacikit akart. Lehet tőlem 10 tök is. Cacikit akart csinálni este, Ani. Gyerekek, este girosztál lesz papával, itt az uborka, addig megmutatjuk. Mindegy, csak mutassák meg nekik. Hát ezt minél nyíltabban csinálod, szerintem annál kevésbé vannak ők is zavarban. Oviban én tartottam a menstruációs felvilágosítást kis füzetből a társaimnak. Anyukám egyik szeme sírt, másik nevetett, mikor az óvónéni közölte vele a fakultatív programom, amit én tartottam. Népszerű lettem, a füzet kézről kézre járt, az óvónénik háta mögött. Néhány évvel megelőzted a korodat, aha. De igen. Gyerekek, az uborka egyébként nem torzítás? Nehogy az nem okoz önbizalom ilyen? Jaj, én kis csemegén mutatom. És most megmutatjuk az uborkát, tudod, és így ül Józsika, én mondom mindig Józsika, ül a kis boton, tudod, így magára néz, uborkára néz, felüvölt, és sírva kirom. Valami nem stimmel. Anya, uborkát mutatták. Nyilván humorizálunk, de fontos ez a dolog, csak mondom, hát nekem ott valaki 12-esen elővet egy uborkát, tehát szerintem megállok a növésben. Hazamegyek és megmutatom anyámnak, hogy valami nem stimmel, mert nem ugyanaz. Igen. Hát meg fölteszel a kérdést, hogy ószerből van-e kisebb. Lehet, hogy nagyon szoros az alsom, de az enyém most konkrétan egy patlizsán. Igen, nem értettem, mutattak egy uborkát, nagyon kicsi volt. Mi van velem? Kicsi és lila.
Igen, nálunk egy program keretén belül a rendőrségtől járt ki a Duci Marika néni nemi élet és drogellenes előadásokat tartani, míg általános negyedikben minden alkalom azt mondta, fiam, sose felejtsétek, a világon nincs undorítóbb, mint a gruppen és a hasis. Most is a fülemben cseng, írja Ági. Hát milyen modern felvilágosítás, nem? A gruppen és a hasis, kemény. Én egyébként tényleg azt gondolom, hogy minden alkalom meg kell ragadni, és ha például egy magyar tanárnő odáig jut, mondjuk adott esetben a János Vitézben, hogy Jancsi kicsalta a leányt, édes beszédével átfogta derekát mind a két kezével, akkor az csapjon az asztal, és hogy ezt, na itt álljunk meg egy pillanatra. Nézzük csak, mi volt az a beszéd, és mit csinált. Mi is történt ezek után? Nem szülő vagyok, de azért írtam. Szüleimmel sose beszéltük meg ezeket a szexuális témákat, de amikor megtudták, hogy néha-néha hazatértem egy lányal esténként, jött egy fordulópont, reggel tusolás közben anyu benyitott, majd bejelentette, hogy vettem kenyeret. Ja, és gumit is. Tehát, hogy ja. Én zavarodott a igen. Az megvan, hogy zuhanyzol, vettem kenyeret, aha. És gumit is, és a mama érezteti, hogy tudja, hogy mi történt veled. 2-8-as tej, ebből csak egy gyötös. Arra gondoltam, hogy este rántott, hogy mit akar anya? Igen. És vettem két csomag óvszert. Így van, ja, és vettem gumit is, vaníliásat. Igen. Annyira örült, hogy estére beágyazott nekünk. Imádom. Már megcsinálta az ágyat. Ez egyébként jó. Aztán apu is bejött. Igen. Igen, az előző hallgató szörnyű dolgokat mondott rólad. Igen. Jani, nem tudom, hogy magadra vetted, de no. Ugye? Hát ő volt, aki Andrea, aki megtalálta a fia merev lemezét. Vetted, hogy elmondta, hogy aki ilyet néz, az beteg? De én kikérném magamnak, igen, szörnyen beszélt rólad. Itt a fél ország beteg. Egyébként mindenki. Igen, a másik fele meg nő. Na jól van. Hát köszönjük az SMS-eket. Na. Jó, érdekes. Feri, te vagy mostantól a tankönyv felelősünk. Jó, bármit találsz, fülök találnak, cikket olvasol a tankönyvekről, megírja a HVG, mit tudom, hogy bármi azonnal hoz, hogy mi van még a magyar jó. Tankönyvekben, így az új oktatási ezekből, rend alapján. Ezekből a témákból te is nagyon sokat tanulsz, nyilván te nem banánnal és uborkán, nem lángolt kolbászon fogod majd megmutatni. Igen. De fontos erről beszélni. Na jó, van, megyünk tovább, hármasugrás, játsszunk már is valakivel. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggelt! Hello, sziasztok! Szia, hello, Dávid? Igen, vagyok. Szia, Dávid. Honnan hívsz minket? Székesfehérvárról. Fehérvárról. Na, jól van. Milyenek a kérdések, Jani? Közepes. Így szól az első kérdés, megyünk is, nyakba akasztóért. Figyelj, Dávid. Hány feje volt Süsű apjának? Süsű apja. Uh-huh. Süsű apjának a Süsű a sárkány című bábfilmben. Egy. Nem, hát ha nem. Emlékszel... Így van? Mondjad. Ha emlékszel, akkor Süsüt is többé-kevésbé ezért, illetve hát ugye az ellenségek ápolásáért tagadták ki. Süsü egyfejű volt, a faterja nem. Három fejű és a nagyapja meg hét. Uh-huh. Bizony, és mindegyik mese így kezdődött. Mutatták, ugye? Igen, kitagadták őt tényleg, elüldözték, mert egyfejű volt, és szakított a hagyományokkal, hogy az utódoknak három feje van, vagy hét, és emiatt ugye elüldözték szegény Süsüt. Hát ez kimarad. Mikor születtél, Dávid? Én 92-ben születtem. Na, hát akkor is Süsü ismerős lehet. Hát nem nagyon néztük meg akkor már, de azért tudom, hogy miről van szó igazából. Valamennyire. Bocs, tekes vagy? Tessék? Hogy a maszk alól jön a hangod. Igen, olyan, mint egy zsebkedővel beszélni. Dávid, köszi a játékot, nem tudunk ajándékcsomagot adni, de köszi, hogy beszéltünk. Ciao, hello. Ez volt a hármasugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Egy percben pontosan 9 óra jön egy pici szünet, ami híreket jelent nyilván, és utána jövünk vissza, ami drága szújó macinkat hívjuk majd 9 óra után. Vannak friss hírek Forma 1 kapcsán, Alonso átigazolása, úgy néz ki, megegyezett a McLarennel, és még rengeteg minden más. Megnyomunk egy gombot, és aztán elmegyünk kávézni. Így Zoli van. Pedig... Én megreggelizek, lezuhanyzok. Készülök a délután. Zoli pedig tolja nekünk, úgyhogy Szújó a Zolival jövünk a hírek után. Morning Show. Minden hétköznap reggel 6-tól. Sebestyén Balázsral, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Kint az utcán, télen és nyáron, a hajnal.
a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora Sebestyén Balázsral, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 4:10 van, egészen pontosan, jó reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak, az utakon, a munkahelyeken, és azoknak is, akik még esetleg olyan szerencsések, hogy otthon vannak. Hello, Feri! Hello! Jó reggelt neked is! Süt a nap, jó idő van, esik az eső, ónos eső, esik a hó, mondj valami jót, mi történik nálatok? Napsütés, tegnap borongós volt kis csapadékkal, ez ma reggel is megvolt, de most az előbb kinéztem egy egészségügyi sétára, a friss levegőre, akkor napsütés volt, de azt mondják, hogy a hétvégére ennek vége. Tehát nem lesz nagy kiránduló idő, hanem jön az eső. Nyugaton már ugye elkezdődött a havazás Németország egyes területein, és az szépen jön erre, hogy itthon hó lesz-e belőle, az szinte biztos, hogy nem, de esni fog, úgyhogy az nem jó. Nagyon korrekt, kis jelentés volt ez. Nagyon szívesen. Rövid, lényegre törő, nagyon profi. Egy jó kis George Michael, ráadásul az Outside, ugye ez abszolút témába vágó, ugye a szexuális felvilágosítás után George Michael a mosdós kalandját meséli el. Ez már haladó fokozata. Ez már egy haladó fokozata egyébként a kalandozásnak, így van, de hogy témába illet. Na, nézzük, hogy mi a helyzet az utakon. Mi drága hallgatóink mindig küldenek nekünk közlekedési információkat, és fontos is, hogy ezekkel foglalkozzunk. Azt mondja, hogy a Görbeházi pihenőnél útszűkület van az M3-as pályán, illetve mindenkit leterelnek, úgyhogy ott is mindenki figyeljen. Mérnek a 37-es számú főúton Miskolc előtt, a 3-as és a 4-es kilométer között a közlekedési lámpánál, ráadásul 70-es korlátozás van, ezt Krisztián küldte el nekünk. Aztán nézem, hogy mi a helyzet még. Az utakon az M3-as sokan elküldték, Szerencs utcánál egészen jól lehet haladni, ez ugye a pesti részét érinti az M3-asnak, és tulajdonképpen ennyi. A Kecskeméti résznél a közlekedési hatóság előtt egészen pontosan a városban van egy trafi, ezt Susmi küldte el nekünk, de egyébként nyugi van az utakon, jól lehet haladni, komoly balesetet sehol se látunk, kivéve ugye a 10-es út, hát ez addig lesz szerintem, amíg ez meg nem oldódik, és meg nem épül a körforgalom. Na, Forma 1-ezünk egy picit. Nem tudom, hogy most hétvégén van-e futam. Ha van, jó, ha nincs, még jobb. Mert miért mondtam, hogy még jobb? Hát mert akkor nem. Mert úgyse látjuk, és igen, ezt erre akartam kiukadni. Így van, egészen pontosan, és sajnálnád, hogyha nem láthatná ezt a nagyszerű sportát. De hát folyamatosan zajlanak az események. Egyrészt Ecclestor folyamatosan nyilatkozik, hogy ő tehet arról, hogy most itt tart a Forma 1, és válságban van. Kettő egyből egy mondattal ugye áthúzta a harmadik csapat, vagy a harmadik autó, a hármaszámú autó megjelenését, és hát mindenki ugye Alonso körül sűrök forog, mert hogy lassan vége az átigazolási szezonnak, és Alonso még mindig nem nyilatkozott. Vannak hírek, hogy már aláírt a McLarenhez, közben a Ferrari is mesés ajánlatot tett neki, euró milliókban értve, hogy mivel tudná őt marasztalni, de még mindig nincsenek egyértelmű dolgok. És hát arra gondoltunk, hogy felhívjuk a mi drága Szújó Macinkat, hogy megnyomva rajta egy beszélő gombot, a piros gombot, tudjunk inni egy kávét, csinálni egy műzlit. A tó gombot. És meghallgathassuk, hogy mik a legfrissebb hírek. Ki vezet most az összetetben, gyerekek, mióta itt vagyunk, kintén kicsit kiestem. Hamilton. Ugye? Van ez a szabály, ez a dupla pontozás az utolsó versenyen? Vagy ezt a pilóták nagy felháborodására eltörölték? Mert ugye állítólag még Ricardo is odaérhet, ugyanis az utolsó versenyen most van egy olyan szabály, hogy dupla pontot ér az a pont, amit te megszerzel, vagyis ha első vagy, akkor mit tudom, nem 25-öt, hanem 50-et kapsz. Ez még életben van? Ezt tudunk erről valamit? Ne Zoli, ilyeneket, halló, Szújó Zoli, halló, itt vagy már? Na. Majd ő elmondja. Anna, mit récse? Istenem, egyszer egy mondatot, hogy mit csinál, hogy... Kapcsolja a Zolit. Most itt. Na, már kapcsolja itt is. Na, itt van, ami Szújó Zolink. Zoli, jó reggelt, hello! Jó reggelt, sziasztok! Túl vagytok már az első holdponton? A sokadikon, Zoli. A sokadikon. Már jövünk ki a holdpontokból, most már számoljuk a napokat, minden nap háromszor megnézem a repülőjegyemet, ebből érzem, hogy igazán honvágyam van. Tegnap hajnalban vezetés közben nézegettem, hogy mikor szállok le, és mikor szállok föl Nelspruitból. Ha ebben az országban valaki tudja, hogy miről beszélsz, az én vagyok. Abszolút megértem. Uh-huh. Mi is elég régóta együtt dolgozunk, néha én is tudom azért Zolit, de... Szevasz, Jani, meg vannak zoknik, ugyanúgy rendesen.
Természetesen. Ha velem lennél, neked is lenne mindig tiszt az oknid. Figyelj. Ha Instagramon követsz minket, ott vannak, Jani, törölköző, száríton száradó zokni, egyébként gyönyörűek. Neked mi volt a leghosszabb, amit itt család nélkül? Gondolom olimpia, nem? Vagy hosszú, igen, az 3 hét volt, de hát az mondjuk nekem Londonban azért nem volt annyira a világ végén. Hát ezek az ausztrál maláj túrák, ezek is ilyen 2,5 hetes túrák, akkor Kína, Japán volt sokat egyben, Amerika, Brazília. Ezek hosszú utak, illetve hát néhány tereprali verseny, mint például a Dakar, ahol ott jöttem rá igazából, hogy olyan, hogy alvászavar, olyan fogalom nem létezik, csak nem vagy elég fáradt. Tehát amikor hajnal 4-kor a sátrad mellett az egyik csapat úgy gondolja, hogy terheléses tesztet kell végezni a próbapadon, fölnyomják 9000-re a motornak a fordulatszámát, így, és az 1 órán keresztül megy, és az igazak álmát alszod, akkor rájössz, hogy igazából semmi gond nincs az alvókáddal. Igen, én pont tegnap jöttem rá tényleg, mikor egymás után 3-szor néztem meg, hogy mennyi a várakozási idő a Johannesburgi reptéren, és rájöttem, hogy ezt ma már 2-szer megnéztem, de megnéztem 3-szorra is, illetve a gépindulását Nelspruitból, és azon gondolkoztam, hogy hányra rendeljük a buszt Janival, hogy nehogy lekéssük a repülőt, na, ez már az igazi honvágy, igen, és ezt egy nap 4-szer lefuttatod magadban. És melyik európai országba jött, vagy városba jöttök, melyik reptérre érkeztek Európába? Hát mondanám a frankot csak félünk Feritől, hogy valamiféle merényletet tervez ellenünk, mert hogy mi ráhívtuk a NAV-ot, és egy laza kis csomagátvizsgálást végeztek Ferin. Úgyhogy terelek, Európába jövünk, még annyit is, hogy Németországba szállunk le, de nem mondjuk meg, hogy Frankfurtba. Így van. Okay. És onnan jövünk egy Frankfurt-Budapest járattal érkezünk majd valamikor, nem tudom, jövő pénteken délelőtt. Oké, Igen, leginkább, hogy igen, megverjenek a szülők, hozzátartozók is mindenki. Hát, ha a tömeg alatt Ferit érted, akkor igen. Na, mi van Alonsoval? Megegyezett a McLarennel, marad a Ferrarinál, mi a helyzet? Azt mondja a BBC, hogy megegyeztek, 35 millió eurós fizetésért állítólag aláírt 2+1 évre, de ez még mindig nem igaz. Már hogy a McLarenhez. Így van, a McLarenhez, igen, a McLaren Hondához. Ez még mindig nem igaz, ugye most vélhetően az van Alonsoval, hogy arra játszik, hogy kifizesse neki azt a lelépési pénzt a Ferrari, amit egyébként ilyenkor a csapatnak valóban meg kell tenni. Ha emlékeztek rá, 2019-ben Räikkönen is egész jól elment ralizni, aztán 17 millió eurót csengetett ki a Ferrari, hogy helyet csináljanak pont Alonsónak, ezért küldték el Räikkönent ralizni, és most Alonso valószínű erre játszik, tehát azt akarja, el akarja vinni az utolsó utáni pillanatig ezt a sztorit, hogy a Ferrari engedje el és bontson szerződést, mert akkor a hírek szerint 50 millió euróval távozhatna a Ferrari-tól Fernando Alonso, ami azért neki sem mindegy nyilván. És a másik, ami még ebben a történetben érdekes, hogy ő azért nem akarja hosszú időre lekötni magát a McLaren Hondához. Ugye egyrészt 33-34 évesen azért az ember már nem hosszú távra tervez a Forma 1-ben, és ő egyértelműen a Mercedes ülésére pályázik, ahol ugye Hamilton lehet, hogy majd 2015 után nem hosszabbít szerződést, és ott felszabadul egy bajnoki címre esélyes autó. Úgyhogy minden lóg még a levegőben, pattanásig feszültek az idegek, egész egyszerűen hivatalosan még mindig nem tudunk csak annyit a két kulcsszereplővel kapcsolatban, Vettellel és Alonsoval kapcsolatban, hogy Sebastian Vettel az év végén távozik a Red Bulltól. Pont. Ennyit tudunk, a többi csak találgatás. Miért nem a Räikkönent küldik el és tartják meg Alonsót, azon gondolkozom. Hát azért a Räikkönen is jó, de nyilván Alonsoban talán még azért egy picit több van. Tehát értem, hogy Vettel, Räikkönen a felállás, valószínűleg Ferrarinál, de miért nem az Alonsót marasztalják? Hát figyelj, Alonso szerintem túl sokba kerül egy részt a Ferrarinak, amint persze nem első szempont, de azt azért tudnod kell, hogy itt olyan jelentős átalakulások mentek végbe a Ferrarinál, ugye elment Stefano Domenicali, elment Luca di Montezemolo, tehát elfogyott tulajdonképpen a támogatói kör Fernando Alonso körül, és az új csapatfőnök Marco Mattiacci, meg a Fiatnak az első embere, meg mindenki azt mondta, hogy ők attól sem riadnak vissza, hogy az alapjaitól építsék újra ezt a Ferrarit, és lehet, hogy az ő elképzeléseikbe jobban belefér mondjuk egy Räikkönen Vettel páros, mint Fernando Alonso, aki azért, legyünk őszinték, erről sokszor beszélgettünk mi is a közvetítésben, picit talán rátelepedett a személyiségével a teljes csapatra, és ez nem feltétlenül jó. Ugye működhet pozitívan is ez, amikor Michael Schumacher, a saját szememmel láttam annak idején, hogy minden szerelőhöz, kollégához odament a hétvége elején csütörtökön, kezet fogott vele, és megkérdezte, hogy hogy van az asszony meg a gyerekek, és hogy meggyógyult-e már a kis Luká, vagy itt tudom én. Tehát ő vitte a csapatot a hátán, és a tűzbe mentek érte.
a csapattársak. Alonso lehet, hogy inkább a nagyon erős személyiségével rossz értelemben dominál egy csapatot, és így aztán akár még gátja is lehet a fejlődésnek. Ilyen is volt már az F1-ben. Na mondjuk azért nem biztos, hogy egy csapatfőnöknek ez a dolga, hogy megkérdezi, hogy hogyan a feleség, és hogy meggyógyult-e a kis Luka. Nem is a csapatfőnök, hanem Mihály Schumacher, a pilóta kérdezte. Ez a fajta pontos személyeskedés szerintem már nem fér bele. Meggyógyult-e a Luka? A kis Luka. Meggyógyult-e a Luka? Igen. Kicsit talán túl intim. Tényleg fáradtok. Figyelj, mi van a harmadik autóval? Bernie-nek egy ilyen elborult hajnalon, ez így eszébe jutott, de azt olvastam, hogy le is fújta, és azt mondta, hogy nem lesz harmadik autó, ezt felejtse el mindenki. Tudod, hogy Ecclestonnak egyre több ilyen elborult hajnala van, ahogy öregszik, de hát pont én imádom, én imádom. Végtelenül szórakoztató tud lenni. Én azt hiszem, hogy a harmadik autó tüneti kezelésnek jó lenne, tehát amikor sorozatosan csődölnek be a csapatok, Marussia, Caterham, nagy bajban van a Lotus, a Sauber, a Force India és így tovább, akkor a tünetét átmenetileg tudna segíteni a harmadik autó, ráadásul, hogyha fiatal pilóta mondjuk megkapja a harmadik Mercedes, Rosberg és Hamilton mellett, azért annak van egy rangja, meg ott lehet tanulni. Ebből a szempontból jó lehet, viszont a Forma egy alap problémáját, méghozzá a nagyon egyenlőtlen pénzelosztást a nagy és a kis csapatok között, azt nem oldaná meg, és szerintem erre Ecclestone is rájött. Hogy nem lesz akkor harmadik autó. Nem lesz, egyelőre lefújták, igen. Hozzáteszem egyébként, hogy ez a nagy kivárás Vettel meg Alonso részéről akár ezt is jelenthetné, hogy mi van, ha úgy gondolkodnak, hogy mégis lesz harmadik autó, mert tényleg tönkre megy egy csomó csapat, és ugye Ecclestonnak olyan szerződése van a pályákkal, meg a promóterekkel, a versenyszervezőkkel, hogy 16 autót garantál a rajtrácson. És azért a múltkori Austin-i 18, meg a most hétvégi, ugye szintén 4 autóval kevesebben lesznek Brazíliában, szóval ez a 18 már nagyon közel van a 16-hoz, és Ecclestone akár így is bebiztosíthatná magát, hozzáteszem egyébként a top 5 csapatnak kötelessége harmadik autót kiállítani, ha Ecclestone azt mondja, ez is fontos, de azért ez plusz 35 millió euró, ahogy számolgatnak, ez nagyon sok pénz még egy Mercedesnek, meg egy Ferrarinak is, de hogy alapvetően ez azt gondolom nem fog megtörténni, viszont mondom, lehet, hogy erre várnak titkon Alonsoék, hogy mi van, ha jön a harmadik számú autó, és akkor a Ferrarinál úgy fog kinézni, hogy Alonso Räikkönen Vettel. Wow, hát az mondjuk, azt mondjuk jó, az egy elég erős névsor, igen. Az Audi érkezik az F1-be, arról van valami? Nem, folyamatosan cáfolják, és ezért gyanús a történet. Ugye azért erősödtek föl megint a pletykák. Erről tudni kell, hogy ez a Volkswagen Audi Forma 1-be való érkezés ez évek óta időről időre előjön. Most azért az Audi tényleg leigazolta azt a Stefano Domenicát, aki ugye korábban volt a Ferrari csapatfőnöke, viszont hangsúlyozottan nem motorsport részlegre helyezte Domenicát, hanem egy más csapatot meg területet irányít, és értelemszerűen azonnal újra felerősödtek a pegykák, de egyelőre ezt egyébként én sem gondolnám komoly dolognak. Ha azok a csapatok, akik pénzügyi gondban vannak, kiesnek a következő szezonra, vagy következő szezonokra, akkor várható új belépő? Akik ott állnak az ajtóban, hogy Ecclestone úr, én akarnék versenyezni. Logikus, és teljesen jó a kérdés, látszik, hogy szakember vagy, mert hogy... Olvastam éppen, a netem. Igen, napokban járt le a 2015-ös nevezési határidő, és ugyanazok az alakulatok jelentkeztek, amelyek most is szerepelnek a Forma 1-ben. Egy apró változás van, ott van, tehát a Caterham is, amelyik most komoly gondokkal küzd. Egy apró változás van, hogy a Marussia nem ezen a néven nevezett, hanem Menor Racing néven, de egyébként az indulási jogot azt ez a cégcsoport, vagy ez a Menor Racing birtokolta eddig is, csak Marussianak hívták a csapatot. Tehát érkezhetnének új csapatok, de amihez, vagy amelynek az érkezése új csapatként várható, az ugye az amerikai Gene Haas féle csapat, ők majd 2016-ban szállnak be, vélhetően erős Ferrari támogatással. És mi lesz a kis Buttonnal, én úgy kedvelem őt, hát ha megy én a Mercedes az Alonso, akkor megy. Ki száll a Forma 1-ből, én kedvelem őt. Én nagyon, azt gondolom, az egy legintelligensebb, meg legszimpatikusabb pilóta az egész mezőnyben. Hát úgy tűnik, hogy neki lassan kitelik, igen, a Forma 1-es ideje. Ő azt nyilatkozta, hogy nem akar mindenáron a McLarennél maradni. Ugye tudni kell, hogy ezek a nyilatkozatok ezek arról szólnak, hogy felsrófolják a saját árukat a versenyzői piacon a pilóták, tehát ez teljesen rendjén van így, de azért elengedni borzasztó nehéz ezt az egészet, és
és szerintem Buttonnak is hát lesznek még nehéz percei. Most én azt érzem, hogy talán a nagyok közül ő van a legközelebb ahhoz, hogy befejezze a pályafutását. Van egy érdekes sztori egyébként, úgy volt, hogy az utolsó három verseny hétvégére Rubens Barrichello visszaül a Caterhambe, csak pehére a Caterham nagyjából becsődött, és majd Abu Dhabiban a szezonzáron lehetnek ott, akkor akár Barrichello indulhat. Barrichello azért rúgták ki a brazil televízió szakértői állásából, meg székéből, mert annyira arcátlanul tolta magát a csapatoknál, hogy ő menne még versenyezni, hogy ez nem tetszett a főnökségnek. Nagyon nagy ott, hogy egy ilyen kommentátori állásban. Nem rossz ez a srác, de szerintem én jobban tudnám csinálni. Sokkal jobban csinálnám is. Hogy veszi a hetes kanyart? Édes Istenem, hogy használja a kerékedőt? Atya, úristen. És hát azért, ha valaki ő mondhatja, tehát, hogy elég sok futam van a háta mögött, tehát hogy ugye is hinni az ember. Igen, neki komoly tapasztalata van abszolút, de nem tetszett a tévés főnökeinek, és azt mondták, hogy Rubens, akkor ne itt reklámozz magad, köszönjük. Ez jó, vagy jó art egyébként. Na, és mit olvasunk közben, hogy új sportcsatorna indul, tényleg, ez igaz? Na. Nem indul, hát majd indul a tervek szerint 2015 nyarán. Igen, úgy kérdeztem, igen, hogy jövőben. Igen, jövőben indul, M4 lesz a neve, M4 Sport, és hát nagyon zajlanak már az előkészületek, úgyhogy nem mondom, hogy várom, hogy vége legyen a Forma 1 szezonnak, mert azért ez így nem lenne igaz ebben a formában, de hogy van mivel foglalkoznom, és lesz mivel foglalkoznom a holt szezonban, és az egészen biztos, képzeljétek el, igen, készülődik. Na, és oda hát rájöttek, hogy te egy intézmény vagy valójában. Jani, mit is szól? Köszönöm. Oda átkerül majd a Forma 1 az M1-ről? Jogos a kérdés, szerintem részben igen. Ugye azért az MTV most is birtokol még olyan plusz jogokat, amit egész egyszerűen felület hiányában nem tudunk megmutatni, bár ugye két éve már a második pénteki szabadedzést is közvetítjük péntek esténként felvételről. Ez az, amik ugye a Box utca Facebook oldalán kérdezhetnek is interaktív formában a kedves nézők, és mi igyekszünk válaszolni. Szóval azért van ott még egy péntek reggeli szabadedzés, illetve egy szombat délelőtti edzés, amire szintén megszereztük a közvetítési jogokat, tehát azok például a sportcsatornára tökéletes tartalmak lesznek. Jól csinálja ezt a közszolgálat, hát egy szabad szemmel látható nézettséget egyedül a sportközvetítések hoznak, úgyhogy... Határolódj el, Zoli, határolódj el! Elhatárolódom, ugyanakkor ez óriási felelősség, és ezzel nem szabad visszajönni. Így van, de hát az vitathatatlan, igen. Figyelj, ha kell egy tenisz közvetítő, akkor a Balázs szívesen beugrik. Tenisz. Figyelj, Balázs, ezek annyira után... patent már tenisz, mert hogyha tenisz műsorunk lesz, akkor csak téged foglak hívni. Balázs, akkor először fejben lejátszuk a hosszú évek óta szerveződő tervénket. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, most jövök föl, 3-2, 3-3, az iskoládat ász volt, nem tudtam visszaadni, rohadt életben. Tényleg, oda tenisszel kapcsolatban bármint egyébként szívesen. A szabad szemmel való kijelentésem után kevésbé gondolom, hogy szívesen látott vendég lennék, de ha gondoltok rám, akkor egészen nyugodtan, ha lesz majd tenisz közvetítés. Mindenki. Jó, Zoli, nagyon szépen köszönjük. Egyébként van teniszpálya, Dél-Afrikában. Képzeld el, hogy elhoztam az ütőmet, elhoztam a teniszcipőmet, néha megsimogatom, lehelek rá egy forró csókot, szervágatok a szobában. Beleszagol. Igen, a cipőmben. Nincs se stábtag, akivel tudnék teniszezni, se egy nyomorúságos teniszpálya a közelben, 10 kilométeres körzetben nincs, úgyhogy hiú ábránt, hogy én itt akkor, játszom, úgyhogy nem 6 hetet, csak itt szorongatom az ütőmen. Akkor a rádióhallgatókat most megkérem, hogy 3-ra egy emberként sajnáljuk meg Balást. 1-2-3. Szegény Balázs. Rohadjál meg, Zoli. Vigyázz magadra, puszilunk, ciao. Szújó Zolina, köszönjük szépen. Hello, ciao, ciao. Akkor a rohadék, nem? Mi? Hát, az nem. Ez az, jó vagy. 10 múlt pontosan. 3 perccel jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. A rádiózás legextrémebb kalandja. A hazai rádiózás legextrémebb műsorvezetői most több mint 9000 kilométerre vannak Magyarországtól. Jó reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak. Pilis végén mérik az Albert Hirsa felé tartókat egy rendőrautóból. Csöpi, a HRM vezér küldte ezt nekünk. Csöpi, köszönjük szépen. És azt nézem, hogy Rétságnál a szokásos aljas helyen Közép-Európa leggenyóbb szurikátái ismét mérnek, szegények. 10 éve csak itt büntettek meg, viszont itt rendszeresen. Miker Biker küldte ezt nekünk. Trafi az M7-esen Budapest felé a Pákozdi pihenőnél, ezt VUK üzente, és a 10-es úton sem munkagép, sem munka az ürömi lámpánál, ezt Karcsi küldte nekünk.
Lesz, alakul egyébként. Azt hallottuk, hogy jövőre ott kész van a körforgalom, de köszönjük a jelentést. Na, mutatjuk a nap legjobb pillanatait. Kora reggel már 7 óra után, ez volt az első témánk, felhívtuk Bodnár Zsoltot, a TEK főigazgató helyettesét. Nagyon helyes volt, nehezen értük el, de végül megtaláltuk. Ő ugye Dandár tábornok. És arról faggattuk, hogy vajon mit csinált a magyar határnál az a holland kislány, aki 16 évesen úgy döntött, hogy Szíriába akar jutni, hogy csatlakozzon az iszlám államhoz. Megdöbbentő a történet, Magyarországon lekapcsolták, de beszélgettünk erről, hogy mi a fene vissza arra egy 16 éves lányt, hogy csatlakozzon az iszlám államhoz. Így van, izgalmas téma. De a TEK lekapcsolt, és hál' Istennek így egyel kevesebb zavarodott 10 éves kerül az iszlám államnak a karmai közé. Így van, Bodnár Zsolt nagyon sok érdekes dolgot mondott nekünk erről. És ugye Feri megint talált egy cikket, ami ugye a tankönyvekről szól. Feri, ami tankönyvfelelősünk. Szeretek előre nézni a jövőbe. Mi lesz? Nem, de valójában a szörtelenítés témán keresztül. Oly, már jó vagyok. Igen, ugye a 8. tankönyvekben boncolgatják a szörtelenítést, a ránckezelő arcmasszást és a pattanásos bőrt, és arról beszélgettünk egy részről, hogy jó-e a tinédzser ilyeneket olvas, kettő, hogy elmondtuk, hogy ne dugjuk homokba a fejünket, 14-15 évesen a tinédzserek már kész-szexuális életet élnek. Van-e felvilágosítás a tankönyvekben, mit kellene mondani tinédzsereknek a felvilágosításról, és hogy nekünk annó szüleink mit mondtak, ha egyáltalán volt ilyen. Ezekről beszélgettünk ma reggel, és ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. Morning Show. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. 10 óra lesz pontosan 8 perc múlva. Érdekes volt erről beszélgetni 8 után, nem? Hogy milyenek a mai tinédzserek, meg a szülő mit mond, tanárok mit mondanak. Érdekes élethelyzet lesz ez majd nekünk is szülőként. Nem is olyan sokára. Nem is olyan sokára, amikor azt gondolod, hogy na majd most felvilágosítod, és nyilván rájössz addigra, a gyerek már mindent tud. Csabi, hello, jó reggel. Szevasztok, én csak attól félek, hogy a tinédzserkor is korábban jön. Néha a Romeo már érzem, ő még csak 9, de érzem, hogy tini. Korábban eljönnek ezek, elkezd már lázadni, már visszabeszél. Tiszta apja. Na jó, hát neked. Ja. Hát meg mit csinál, amikor magára csukja a fürdőszoba ajtót, ugye? Az is érdekes. Fogatmos. Szokott kérdezni. Mi újság, Csabikám, hogy vagy? Képzeljétek el, ma van az internetes vásárlás napja. Fú, de jó. Na. De ezt miért kellett mondani? Azért, mert ezzel kapcsolatosan lesz egy játék a kívánság műsorban, ja, meg délután a pirosnál is. A részletek értelmszerűen majd a kívánság műsorban. De nagyon-nagyon értékes nyeremények vannak, többek között csak néhányat hadd emeljek ki. Páros párizsi repülőút. Akkor viszont hajrá, internetes meg ilyen, most meg 50 ezer forint értékű utalványok, lakberendezés, játék, stb. És van egy fődíj is, egy csúcskategóriás mobiltelefont, okostelefont lehet nyerni. Tokost? No. Csúcskategóriást. Nektek megmutatom. Azt a mindenség. A Jani örül neki. Ez az? A Jani örül neki, tehát lehet sejteni. Aha. És te kaptál egyet ilyet, hogy eltös meg nekünk? Vásároltam régebben. Ennél egy jóval újabbat, nem egy, hanem sokkal újabbat, mint ami nekem van. Na jó, de ez a párizsi út, ez jól hangzik. Nagyon jó telefon, és ez nagyon. Te ne akarjál utazgatni, te örülj, ha hazajössz végre. Repülő teret se akarok látni most hetekig. Semmit, ami az utazással kapcsolatos, az U betű szavakat is ki fogom hagyni most egy hónapon keresztül a szótáramon. Repülőre üljek újra. Na, hívjuk a naphallgatóját. Már nyomja a gombokat az Anna. Ott van, ami drága Annánk, jól van. Közben Janinak mondok egy programajánlót. Holdfénytúra lesz a Rezi várhoz. Jani. Na, az hogy nagyon jó egyébként. Egy hibája van, hogy ma este egyik lesz. Egyik legszebb kis hegyi várunk. Ja. Legszebb kis hegyi várunk, nézzétek. Morning Show. Az bizony. Így van. Jó reggelt, hello. Jó reggelt, sziasztok. De jó, pont hogy örülsz, hogy hívnak? Laci vagyok. Laci. Pont most jöttem át Muterhoz. Nagyon nagy vagy, Laci. Nem tudom ez, hogy kapcsolódik, de jó, örülünk. A Muternál van csak telefon? Vagy miért mondod? A dő mobiljáról írtál? Nem. Csak hát ugye már régen történt, hát 82-3-ban történt ez. Igen, ugye arról beszélgettünk itt a tekes ügy kapcsán, aztán egy picit ugye könnyedebb témába fordultunk, hogy a Magyarországon keresztül próbált egy 16 éves holland lány Szíriába jutni, hogy csatlakozzon az iszlám államhoz. Gyakorlatilag itt véget is ért a mai beszélgetésünk, úgy tűnik, mert lefagyott a Skype is, meg a vonalunk is. Gratulálunk neked az egészen biztos. Hát jó? Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szívesen, te lettél a nap hallgatója. És a kutya is örül a háttérben, igen. Nagyon, igen.
Igen. Jó van, küldjük az ajándékcsomagot, köszönjük, szevasz. Nagyon szépen köszönöm, szép napot, sziasztok. Hát sose fogjuk megtudni, hogy mivel lett a nap hallgatója, mert egyébként pont félben maradt a dolog, de nem baj, majd hétfőn visszatérünk rá. A Rezivár az ma este lesz, Csabi, ha akarsz egy holdfényt úrát menni. Ilyenkor szoktam megkérdezni tőled a Balázs, hogy mi a recept, ugye? Jön a Márton nap. Márton nap pedig valami libát fogunk enni? Így van, az a mondás járja, hogy aki Márton napon libát nem eszik, az egész évben éhezik, tehát mi már erre készülünk, egy klasszik Márton napi libasültel, almás párolt káposztával, meg parázs burgonyával. Aki viszont nem akar libázni Márton napon, mondanék egy ingyenes fesztivált is, ez mondjuk Szegeden van, viszont a Magyarországi Mangalica Fesztivál most már ilyen utazó nagy cirkusszá vált egy picit, de csak és kizárólag rendes jókézműves termékek vannak. Szegeden a Széchenyi téren, aki akar, menjen ki, háromnapos program van, meg Mangalica Fesztivál. Úgyhogy ennyi. Szevasztok, srácok, Dél-Afrikában, vigyázzatok magatokra. Szerinted ilyenkor most ők se hallanak minket? Nem, most ők egy párnyal. Annyira megszakadt a kapcsolat? Meg teljesen. Akarod, hogy visszaállítsam, vagy inkább mondjam a kívánság műsor telefonszámát? Mondd el, hát ha valaki még nem tudja. Mit tudom én? Ja, 061-555-5500. Csabitól tudtok kérni, nagyon jó hétvégét kívánunk mindenkinek. Hétfőn találkozunk majd újra. Nekünk rövid hét lesz a Morning Show-val, mert ugye a fiúk már csak három napot vannak kint, illetve a következő héten, tehát hétfőket szerdán jövünk még, aztán csütörtök pénteken best of lesz, amíg ők utaznak haza, és jövünk vissza megint, úgyhogy szevasztok! Klassz hétvégét nektek! Neked is, Csabi, hello! Ez volt már a Morning Show. Egyenesen Dél-Afrikából. Hétfőn ismét kapcsoljuk a Dzsungel Stúdiót.